Jó reggelt kívánok mindenkinek, sziasztok! Még nincs itt senki, úgyhogy addig egy picit szokás szerint, hát ha valaki ide téved, akkor várok. Aztán bele is kezdünk, ugye folytatjuk a tematikát, legalábbis ez a szokásos hétvégi live-ban a végigjátszást fogom csinálni, és Living Worlds Season 3-as végigjátszásnál tartunk éppen. Abból is, ha jól emlékszem, akkor a harmadik fejezet talán. Úgyhogy ezt fogjuk most ma folytatni. De még mielőtt ezt folytatnánk, elég sok minden történt a héten, így a játékkal kapcsolatosan, úgyhogy gondoltam, egy kis mini híradót összerakok, hogy mi történt. Egyrészt személyes érintettség okán, másrészt meg így úgy általában a játékban. Szóval, hát mozgalmas volt a hét. Ami ugye megjelent a Festival of the Four Winds, vagy valami hasonló nevű event, amit nagyon-nagyon-nagyon sokan vártak, legalábbis én vártam nagyon, ugyanis a tavalyiak alapján, erről egyébként készítettem is egy ilyen kis, hát ilyen spekulálós videót, szóval a tavalyiak alapján vártam, hogy na majd akkor idén megfogom vele az istenlábát, és sikerül valamit mókolni, legalábbis sok goldot szerezni. Ugye ez egy ilyen, hát gyakorlatilag egy in-game forex-nek mondanám. Minden, amit eddig fölhalmoztál, globofektoplaszmot, meg egyéb matit, azt most el lehet verni sicsúgy ládákra, és a ládákból esetleg esett valami, hát valami jó kis item, vagy infusion, vagy valami értékes cucc, ez a terv. Vagy eladod jó pénzért, ugye azt spekuláltam a videóban múltkor, hogy fölmegy majd a globofektoplaszmnak az ára, hát egy ilyen 50-60 szilverig is akár. Hát ezt jól benéztük, fiaim, meg lányaim, mindenki. Egyrészt nem 7 darab ládát lehetett idén kiszedni ebből egy globofektoplazmért az event alatt, hanem 4-et csak. És így van, nem biztos, hogy annyira megéri. Másrészt meg a globofektoplazmnak az ára, hát most nem néztem meg, de gyorsan ránézek, én úgy emlékszem, hogy 30-nál beállt. Ja, itt ez szépen beállt, úgyhogy nem jött össze, már event indításakor sem ment fel olyan 33 fölé, úgyhogy gyakorlatilag ezt kicsit benéztük. Ezen felbuzdulván gondoltam, volt vagy 1000-valahány ektom, úgyhogy elverem a bánatba, hát ha lesz valami. És nem fogjátok elhinni, de már ez kb. Ahogy az event elindult, ugye jött a patch, kiléptem, felrakta, visszaléptem, és egyből mentem a mapre, egyből elvertem az összes ektómat, illetve hát valamelyik, és az első stackből talán, vagy a második stack ládából esett egy, hát mindjárt megpróbálom nektek megkeresni, mi ennek a, mi volt a neve? Valami Blossom, Imperial Blossom, talán valami, hát most nem fogom nektek megtalálni. Nem fogom nektek megtalálni. A lényeg, de majd ha megtalálom, akkor megtalálom. Szóval egyből a második stackből esett egy akkor 3250 goldot érő cumó, és én azt most rohadt gyorsan utána meghirdettem, eladtam, 2800, mert már egyre több embernek hát vagy kiesett, vagy én nem tudom mi történt, és 2800 goldért sikerült elpasszolni, úgyhogy gyakorlatilag rohadt nagy mákkal, de végül is pozitívan jöttem ki ebből az egészből. Úgyhogy erről szól ez az event gyakorlatilag, meg persze van egy csomó minden más lehetőség benne, azt lehet, hogy majd megnézzük, nem ígérem. De minden a lényeg, hogy ne verjétek el pénzetek. Ez egy nagyon-nagyon lutris dolog. Van, aki elvert több ezer rektót, globofektoplazmot, és semmi nem esett bele. Utána én is még elköltöttem jó néhány száz goldot, hát mondom, könnyen jött, könnyen megy. Úgyhogy néhány száz goldot elvertem még, és semmi nem esett ki belőle értelmes. Úgyhogy itt meg is álltam, maradt 2000 néhány száz goldom, úgyhogy ezzel nagyon szépen vígan el vagyok. No, úgyhogy ez történt. Aztán még, ami még történt a héten, az pedig nem más, mint szeptember 15-ével fog érkezni a Visions of Eternity-nek talán az utolsó nagy kiegészítése, illetve patche,
amiben kapunk új mapet, kapunk új metával, kapunk új fraktát, kapunk új raid encountert, új legendary swordot, meg új infusion, szóval csomó-csomó mindent, illetve befejeződik maga a Visions of Eternity-nek a sztoria, amit megmondom őszintén, még mindig nem értek, hogy hova akar kiukadni, lehet, hogy én vagyok ennyire aluliskolázott hozzá, nem tudom, de nagyon nagy a rejtély körülötte, minden esetre most elméletileg lezárul az is. Természetesen a Wizards Vault is frissülni fog, tehát újra ki lehet belőle szedni bizonyos itemeket. Ezt szeptember 15-ére csúsztatták, elvileg szeptember 1-ével érkezett volna, de valamiért most ez így alakult. Na nem baj. Szóval szeptember 15-én egy csomó új content fog érkezni a Visions of Eternity kiegészítőhöz. Én kíváncsian várom, hogy mi lesz. Aztán meglátjuk. További szolgálati közlemény, ezt bejegyzésbe is kiírtam. Nagyon sok megkeresést kaptam, de tényleg többet, meglepő módon, csak az a aprócska probléma, hogy a saját privát Facebook profilomra írtak sokan, amivel az a baj, hogy az engedélykérések közé került, amit én rohadtul nem nézek. És valamire a telóm sem meg úgy nem jelzi a rendszer sem. És most láttam, hogy írtak, vagy nem tudom, 10, hogy de már júliusban, és csak most láttam, augusztus közepén. Szóval ezért írtam egy bejegyzést, de elmondom itt is, hogy ha valaki szeretne velem felvenni kapcsolatot, így in-game, vagy játékkal kapcsolatosan, főképpen Guild Wars 2, vagy a csatornával kapcsolatosan, vagy a játékkal kapcsolatosan, akkor azt vagy valamelyik YouTube videó alá kommenteljen, hogyha talál releváns videót, vagy a videó alapján nézett valamit, és ott érte valami impresszió, hogy akkor legyen kedves oda kommentelni, mert azt látom, és azonnal fogok rá reagálni. Ha mégse reagálnék rá, mondjuk egy órán belül, akkor már nem is fogok soha, mert úgy kitörölte az agyam, mint a szél. Bocsi. ADHD. De igyekszem. A másik, van egy Facebook oldal, az benn van a YouTube csatorna leírásán, a Hocus Hyperfocus Facebook oldal, és ott az üzeneteket viszont látom, ha írtok, és akkor oda nagyon szívesen akkor ott is válaszolok, ha bármi valami segítségre van szükség, esetleg kérdés van, vagy bármi a játékkal kapcsolatos dologról van szó. Igyekszek mindenkinek válaszolni, meg segíteni, ahogy tudok. Nem mindenhez értek, nyilván én sem vagyok egy vérprofi játékos annyira, de azért igyekszem. Úgyhogy ez csak egy szolgálati közlemény. És hát nagyjából a héten ennyi történt. Még ami volt, az annyi, hogy a raideléssel kapcsolatban annyira jó beindult, képzeljétek el. Magam is meglepődtem ezen az egészen. Rákaptam én erre, mint legyek a szarra, hogy már majdnem készen van az Envoy 1-es Experimental Armoracsi. Már csak ez a Spirit Wave-ből kell, és ebből is már csak 2 kell, ugye ez egy ilyen timegate-es dolog, ami mind kiderült. És közben át is váltok lassan, mert akkor már elkezdjük egyébként itt a mókát. Úgyhogy lássátok is, hogy mi a tökömet mutogatok. Ha minden jó megy. Oké, szóval jó ment ez az egész raidelés dolog. Magam sem értem néha, hogy sikerült, meg hogy nem, de most már csak ez a Spirit Weave kell. Tök jó, és ebből is már csak 2, úgyhogy 2 hét múlva, mert az hetente egyszer Gorzavát le kell hozzá gyakni, és akkor megkapom. Meg egy Chuggerend metát, de hát az gyerekjáték. Mondjuk már a Gorzavál is. Na mindegy, úgyhogy tök jó. Úgyhogy utána kíváncsian várom, hogy már hány vesémet kell eladni, meg mit kell megszerezni hozzá, hogy ezt itt megcsináljuk. Mert most egyelőre nem látom, hogy mi van, de majd kiderül. Úgyhogy nagyon jó megy ez a raidelés meglepő módon. Azt hittem, hogy balfaszabb leszek, de nem, meg tök jó buildeket is találtam. Készítettem róluk videót, van egy Kondi Paragon build, Mechanist build, szintén Kondi, meg még korábban ugye itt van a Mezo, vagy Chronomancer, mutatom, állok vele, meg még van egy Evoker is, úgyhogy ezek mind tök jó használhatók. Úgyhogy ezekkel dengetem a kis ügyes-bajos hetemet. Na a lényeg, hogy ennyi történt a héten. Festival of the Four Winds, ne basszátok el az ektótokat, nem éri meg már, adjátok el, de már az se éri meg. Aztán ugye a szolgálati közleményt azt mondtam, létszi ne a privát Facebookomra írogassatok, hanem vannak más csatorna lehetőségek, akkor létszi oda, és azt hiszem, hogy nagyjából ennyi. Úgyhogy belevágunk a streamnek a lényegébe, mert már talán van valaki itt, vagy nincs, nem tudom. Ha esetleg valaki itt jár, akkor nyugodtan köszönjön be, meg szeretettel üdvözlöm, a chatre köszönjön be, nem haragszok meg érte. Ha nem lesz senki, akkor meg ahogy szokásomhoz híven magamba beszélek,
és akkor bele is ugrunk itt a dolgoknak a közepébe. Ott hagytuk abba egyébként, ha jól emlékszem, múlt héten nem volt live, mert akkor nem értem rá, úgyhogy akkor 2 héttel ezelőtt, hogy The Head of the Snake, Queen Jenna, Emergency, minden van, úgyhogy ezzel az epizóddal fogjuk folytatni, és kíváncsian várom, hogy mi fog történni. Na, igen. Read your mail. Jó. An invitation from the queen herself. Igen, bla bla bla, meghívott. Szuper. Upper City. Throne Roomba. Igen, közben Tammy telefonál. Have you heard from Bram? No, sorry. Rox got word through, though. Apparently she talked some sense into him. He formed an exploratory committee, let's say. They're making their way up to Jormag as we speak, to see what kind of damage they can do before mobilizing a larger force. Ja, igen, Braham itt ilyen privát akciókba kezdett, ha jól emlékszem, akkor ott hagytuk abba, mert ugye be van gőzölve Jormagra, és akkor most ő itt aztán a csoda íjával azt gondolja, hogy lelövi, vagy nem tudom, hát mindegy Nord, szóval rájel a falnak. Mi meg itt közben próbálunk segíteni itt-ott, mert valami gáz van mindig valakivel. Tammy ugye próbálja megfejteni itt a sárkányoknak a gyenge pontjait, hogy miért veszik el egymásnak az erejét. Ennyien új nagy arc, imádom, legjobb karakter a játékba. Nagyon jól eltalálták. Oké. Szóval, Divinity's Reach-be kellett jönni, hát én már ide jöttem előre, a medve bőrére, és akkor haladunk. Ja, ezt mindig el szoktam gyorsan mondani, ugye ezzel a kondi, mert raid buildes, úgyhogy nem nagyon állítok át most open world-ös buildet, ezzel a kondi mezmerrel, Chronomancerrel szenvedem végig a sztorikat, kicsit lassabban fog néha haladni, a trash mobok vannak, hát ez van. De igyekszem. Oké. Meeting of Ministers. Na nézzük, mi újság van itt. There you are. The illustrious leader of Dragon's Watch. Hello. Welcome. I appreciate the sentiment, Your Majesty, but I Nem feel baj, like I akkor nem haven't been much térdelek of a le, ha nem leader haladsz, lately. I köszi. don't know how you do it. You have a whole kingdom to worry about while I can't even manage to keep a handful of people driving toward one purpose. It's a trying task, but to be honest, sometimes I envy what must be the simplicity of your life. This place is all politics and subtext. Do a thing one person likes and three hate you for it. It can get very complicated. You just relentlessly smash things until they're no longer at odds with you. I wish it were like that around here sometimes. Well, what can I smash for you today? I believe a White Mantle attack is imminent and must take certain actions here in Divinity's Reach to ensure its safety. The fact that you're not really describing these actions makes me think they might be a little unorthodox. Ja igen, mert volt közben, ha esetleg valaki még így lemaradt a sztoriról, White Mantle, meg ez az egyik miniszter, ez a Beetle, Audekus, az így elszövetkezett a király ellen, és akkor a White Mantle, csak közben beleszartak a palacsintában, megjelent egy Murszáp nevezetű ürge, talán Lazarus, szerintem mi a neve. És aki az előző fejezet végén meg szövetséget ajánlott velünk, szóval itt ilyen nagy kavarodás van. Tudod, mi történik, akadban meg? Beszélj hátra, tessék. Any evidence of White Mantle meddlings you find would only support my actions. I'll do some digging. And Your Majesty, you missed a weed here. That looks like one, but it's actually the Crichton spiderwort. It'll bloom soon, and its petals give you the most luscious dyes. It's my favorite flower. It hides its true potential from most, and then blossoms into something great. Oké. Happy hunting, Commander. Happy hunting. Jó, és akkor mi van? És megint nyomozni kell? Jó. Igen. Hello.
Ja. Hát ez megint az a rész lesz, srácok, amit nem nagyon fogok kommentálni. Egyrészt nem az angol tudásom miatt, de az se a legfényesebb mondjuk, de ezek megint ezek a kis kihallgatós, intrikálós részek, ezektől, hát ezeket... Yes, it seems they outnumber us at least 3-1. More like a militia meeting, if you ask me. At least we're all a bit safer. Are we safer? Mindenki elmondja, mi a véleménye, és akkor most az összeset itt Well, we should do our best to keep up appearances. The people need it with the white man down there. Miniszter V. Grateful I got invited to Nagyon this szép event név. at all. I'm starting to wish I stayed home. Jó, nem bántom. Kedves leszek. Igyekszem kedvesnek lenni. That Igen. didn't sound good. Ó, na, végre valami akció. Mi történt? Kigyulladt egy gólem. Oh, bother, not again! What happened? The White Mantle? Calm down, calm down. Third time this week this old guy's gone down. Ja, ja. I have to manually Hát szar a get the konstrukció. manifest data when he's offline. Can you? Would you mind getting him up and running while I keep the gate's records? Sure. What a sport. And do be quick about it. My hand cramps easily. Fix the golem. Jó, és akkor mit This is an csinálják odd veled? method of repair. He can be a bit finicky, but the fix-it interface or Fixture face. Voltage, coolant, should make it clear what he electricity. needs in Jó. order to be fixed. Do you think that'll catch on? I was also toying with combining display and repair into disrepair. My. Never said that És aloud. akkor ez a minigémmel most itt mi van? Igen. És honnan tudjam, hogy mi a tökömet kell csinálni? Fix the golem. Jó. És lehűtöm. Igen. No, no, no. You can't repair him until you break him out of his malfunctioning loop. És akkor most mi van? Overcharged. Listen, the fixture face has 3 main functions, each specifically designed to counteract the golem's bugs. De milyen Your fixture face? features. Miről beszél? Use the Esküszöm, nem correct értem. function to counteract his current state. Do it enough and it'll Igen, break him out akkor of his lehűtelek. malfunctioning loop. Akkor megemelem a... Igen. Akkor leföldellek. Akkor megint... Ja, értem. Itt vannak, hogy mi a tök van. Ha overcharge-on, akkor leföldeled. Ha túl hideg, akkor meg adsz neki. Aha, itt meg túl melegszik. Hát ez... Jó. Most a 1% a HP-ja, hát ez nem túl sok. Győzelem. Fixed? Thanks. When you retire from dragon slaying, Hát you nagyon should think szívesen. about opening your own golem repair shop. No one came in or out, so I didn't end up needing to man the gate locks. Plus, I needed the break. Glad I could do your job for you. By the way, I found this part but didn't know where it went. Looks a little like... I've Meghekkelték. never seen that before. I Meghekkelték a don't know what it gólemet. is, but it's not part of this golem. Tuti. Mit találtam? Hey, tie me. Hold on! Okay, I'm here. What's up? Is the communication device you gave me one of a kind? Probably not. I mean, mine is by far the best and most Ja, hogy advanced, ugye but lehallgató there cumó. are others out there. Itt valaki kémkedik. Wait, why do you ask? I found a device that looks a lot like the communicator. yeah, If it was look. planted here by the White Mantle, they could be listening in. I'm guessing it isn't the only one. Oh, if you want, I can use your communicator to send out a high-frequency Na, ping itt that'll help you lehallgató find any készülékek others in vannak, your tutku. area. Let's do that.
Oh, be sure to let her know I helped. Jó. Communication. Ping. Na, pingeljünk. Aha. Tehát mi az? A kék akkor messze van, a sárga közelebb, és a vörös akkor egész közel. Jó. Jó, ebbe az irányba megyünk, de messze van. Aha, közel van. Még közel van. Itt lesz a bokorba. Easy peasy. Vagy nem. Ojojojoj, hello. Easy. Még a gombokat se találom hirtelen. Na. Akkor pingeljünk tovább? Aha. Akkor pingeljünk tovább. Én vagyok a pingman. Nem én vagyok. Na, helóka, megvan ez is. Megint ez a spark. Na, pusztulj. Megyünk vissza. Jó, hát kizárásos alapon szerintem errefele lesz valami még. Ja, gondoltam. Annyira kiszámítható sokszor a játéknak a logikai menete. Például ide raktam volna. De nem, akkor egyet tovább rakták. Aha, ide. De jó, nem baj egyébként, csak... Spark. This seems like enough to back up whatever the Queen's about to do. I should give these to her. Jó. Na, Queen Jennának odaadjuk a device-okat. Itt már megint valami összeesküvés van. Szia! Commander, I was just trying to reassure the Whis here. It's a stressful time for them. Well, not just them, for everyone. The Queen is politely dancing around the fact that our daughter is on the wrong side of this. Have you heard from her? At all? We haven't heard from Valette. That doesn't mean we won't. She's a good girl, Commander. Just a little lost. She'll find a way. Nekik a lányok is átálltak a Udapuszhoz, csak hát most azt magyarázzák éppen, hogy ugye hát... ja. Jó lány. Ő nem olyan lány. Ő nem olyan. Majd meg kiderül. Na, és akkor... Még egy kicsit arrébb megyünk. I found these listening devices around the courtyard. They could be White Mantle. Thank you, Commander. I needed evidence like this to support my stance. It appears this is an opportune time, then. Allow me to excuse myself. I have a speech to give. Ja, itt most beszédet fog tartani? Na, izgi lesz, akkor ezt megvárjuk. Fú, öcsém, de mintha élnél, menjél már. Members of the royal court. For years we've had a fester inside the kingdom. A creeping undertow that sucked some of our friends and family into its darkness. Now, with Confessor Codicus at the White Mantle's helm, this seething conflict will soon come to a head. As we are poised to be smashed between two rising elder dragons, we cannot hát igen, stand ezt for el a kéne threat simítani from minél within. hamarabb, For mert this van elég reason, bajunk I'm egyébként. hereby suspending the ministry until the Primordus danger kis has sárkánnyal, ugye, passed. meg Some hát of you will majd ki understand tudja it's még for milyen your sárkányok safety. jönnek itt. Others will understand that I have trapped them here, far from the White Mantle's network. You cannot! I won't be treated like a common Doliac, herded into a pen and kept as livestock. I am no criminal. You claim this will keep us Ja, mert ugye safe. most nem lehet tudni, ki van vele, meg ki nincs. Who will keep us safe from you, I say? Good minister, this measure is temporary, I assure you. Only until the kingdom is safe from attack Ja, and az the traitors árulókat in ki our kell midst have gyomlálni. revealed themselves. The commander has already There is no verified. attack. This is an autocrat's ploy.
Fellow ministers, this is a moment in life, a rare moment where you will look back one day and say, I made a stand, or I did nothing. Mindig van egy ügyeletes hülye egyébként, szóval ez egy kicsit hasonlít a magyar parlamentre most, tehát szerintem ezt a minisztert Németh Balázsnak hívják. Vagy hogy hívták ezt a Mici Mackóst. Nem baj. Aha. Nincs gond. Tényleg nincs gond. Csak ágyúznak. Azt igen. Jenne az mekkora izédvédő burkot csinált már? Hát ez mekkora mezmer. Kemény. Na, ez egy tó. Na, köszönjük kedves Bazsi. Csodás meglátásod ismét gaznak bizonyult. Na. Azt a veterán Jade-el volt fogom akkor kikantani. Hopp. Na, még vagytok valahol? Ja. Jó. Is vagy valahol? Már nem vagy. Igen. És még, ja, itt van még egy szerencsétlen. Jó. Erre kilöki. Jó, nem baj. We've prepared for many contingencies. There are some defenses ready to set up right outside the chamber. Quickly! Húha, na, támadnak minket innen is? Aha, jó. Semmi gond. The White Mantle will never control Kryta. Cover me while I set up this defensive barrier. Na, itt egy áruló. Time to do some real damage. Hát ezeket egyébként most a lehető legfaszabbul nyomom el ezeket a gombokat. Komolyan nem tudom, ennyire reggel van még. De még véletlenül sem jó sorrendben, de minden nem baj. Nem te számítana. Oké, Jenna csinált egy ilyen tutykot, szuper. Akkor most megyünk nyugatra. Hello, vakuljál meg vele, köszi. Igen. Ilyen furcsa, hogy nincsen quickness-em. Na mindegy, nem baj. Egyébként ezek a White is egy kicsit nagyot ütnek. Mi a szösz? Hát, ott jó helyen vagy. Na, hát itt teljes izé van. Igen, megyünk a center fele, jó. Itt akkor létszik. Az anyád. Pusztuljatok már meg fele, hadd menjek már dolgomra. Öcsém. Jó, Quinjen a létszi, akkor intézkedjél. Na. Hello? Hello? Pusztuljatok, köszi. Ti hol mentek? Miért vagytok itt? Jó. Igen. Gyere. Nincs idő a gólörömre, gyere, gyere, gyere. Na, gyere már.
Jó, akkor I could outrun a centaur. pusztulj, gurulj, köszi. Na gyere, most már tényleg, csináld amit akarsz itt. This is the last one. Igen. Jenna. That's enough. Fellow ministers. Jó, hát gondoltuk, hogy ez a vén banya benne van, hát nyilván. Az első, nem is értem, hogy... Estelle, what a surprise. Who could have seen Tényleg, this nagyon coming? meglepődtünk. You? Maybe you. Ez mi? Did you? Az igen. And you, my friend? Were you surprised? Get back here, you! Az igen, öcsém. De ez a Jenna, ez nagyon OP. De milyen mezmer ez, öcsém? Ez egy istennő, vagy ez mi? Lehet, hogy azt sem lepődnék, meg kiderülne, hogy a Six közül valamelyik az meg. Logan! Captain Thackeray, beyond brave as always, but I need you leading the defense of the city. I'll handle this bloated tick. Handle me? Yep. You can't move. This hamstrung doormat. Ezt nem lehetne ugyanígy így fejbe küldeni, ilyen mutogatós izéval? Elég idegesítő szegény. What? The whole ministry knew it. You'll regret that slight. Ó, köszi. Damn you! Hát igen, vagy damn you, nem damn you, de most te rohadtul meg fogod szívni. Puk. Ennyi volt. Kipukkantál, öcsém. Hello, Logan. That's the last of them then. For now. That was an impressive show, Your Majesty. It was. How'd you like smashing things to solve your problems? Hát ja, I kemény, never öcsém. want to take up arms against Jenna one of kemény. my subjects, but I think I might be quite suited for your lifestyle. I'll save you a spot in Dragon's Watch if you ever decide to step down. Very kind. Now, what's the situation outside the city? The White Mantle Army is making a push from the lake, but we don't know the full extent of their numbers. I'm headed down to set up a command tent at Doric's Landing. It's good to see you on your feet again. I'll meet you there. Great. We could use the help. Talk to Lieutenant Fours in the Plaza of Lissa. I'll make sure you're granted access to the battlefield. Logan, please don't slow your recovery by doing something like getting yourself killed. Commander, thank you. And watch out for the weeds. Na. Jó, akkor itt megmentettük, amit meg kell. És Lake Doric. Menjünk Lake Dorichoz. Ez gondolom egy új map. És gyanítom, mert eddig ugye nyilván minden fejezethez tartozott egy új térkép, úgyhogy oda kell menni. Aha, Lake Doric. Ja, jó. Hát kíváncsian várom. Hova megyünk? Itt le a hídom. Nem érünk rá. Áj. Na. Itt visszaváltunk. Szóval. Kaptam parancsokat, bátyja, mennem kéne a Lake Dorichoz. Please go ahead, kösz. Az megvan. Na nézzük. Jól néz ki. Itt a pusztulat. Ez a csatatér lesz valószínűleg. Aha. Jó. Na, szokásos, úgy látom itt is van egy ilyen Unbound Magic Collector, gondolom itt is lehet nála venni mindenféle figyfirittyet, Ascended Backitemet, amulettet, jó, meg a Portal Scroll-t. Hát egyik se kell már, de Obsidian Shardot, azt lehet, hogy... Na mindegy, oké. Ezt jól tudni.
could use an extra pair of hands to deliver these rations to Itt soldiers aztán around van ám base. minden. If you find other ration crates scattered around the ships along the piers, you can drop them off here too. Aha, Jenna meg egy ilyen burkot csinált. Jó, na, Logan, eligazítást kérek. Welcome to Lake Doric, Commander. What's left of it. The locks alone will take years to rebuild. But that worry can wait. Right now, our focus is repelling the siege and saving as many lives as we can. And once that's through, we crush Codicus into a fine paste. I don't believe we've been introduced. Turns out the Char hate Codicus just as much as we do. This is Legionnaire Nelia Steelpaw. She's volunteered her Na, a troops to csárok help is us. segítenek, The szupi. White Mantle can't be allowed to ruin everything our races have built together. This is our fight too. The help's appreciated. It's an honor to fight alongside you. Back to the matter at hand. There are a few key areas around Lake Doric we need eyes on. Spies have infiltrated our ranks, but I trust you beyond any doubt. So the task is Kémeket kell yours. keresnünk. You can count on me. Word from the Úgy Seraph jó meg lett suggesting kavarva. incursions throughout Lake Doric. But for the moment our intelligence A kaki. is spotty at best. Come take a look at the map, and I'll tell you what we know. Na, look at the map. We Jó. received reports Na, of mi survivors újság in van the itt? forest up north, Lake Doric. Sadra's Haven to the east, and New Loamhurst to the southeast. Aha, túlélők vannak ezekben a városokban, és ezeket meg támadják. Értem. Check We have troops at the Jó. Lakeside Bazaar looking after our supply lines, but I'd like you to check in on the lines as well. We can't allow any further devastation of this region. If you see anything else of interest, please include it in your report. Before you begin your reconnaissance, there's a Shining Blade agent south of here who wants a word with you. De legelőször itt kéne kezdeni. Jó. Oké, na His megkaptuk name's az Cole. eligazítást. He says he has something that'll help us win this war. Értettem. Értettem, főnök. Akkor futás. Pick up a trading field. Hoppá. Kerítés. Na, exemplár. Ah, Commander. Captain Thackeray What's said up? he'd be sending you my way. I'm Exemplar Calden. As you're aware, the Shining Blade has been fighting Úgy lehet the valami Mursoc for a masterit is long, long szerezni time. nála. Studying them too. Ezt most nem And we've fogom. recently Ja, made a egyébként ha lesz breakthrough közben that might help us achievement, turn the vagy tables mastery on the pont, vagy White ilyesmi, Mantle. azon nem fog We sok can időt use all the help tölteni, we can csak a get. story Go on. miatt Being that ugye this megy a isn't your végigjátszás, first úgyhogy, run-in with Jade Constructs, úgyhogy azokat I'm most nem sure you're fogunk itt familiar időt with szánni rá, Spectral Agony? Yes. szokás I've had the szerint. pleasure of having my insides torn apart by that particular magic. The Mursoc's ability to phase between our world and the Mists allows them to tap into magics unobtainable in the mortal realm. Spectral Agony is the pinnacle of this ability, and we think we found a Spectral way Agony. to harness a form of it for our own use. You've reproduced the powers of the Mursat? Yes. Well, in a Na, sense. Mursatoknak with van egy ilyen limitations. erejük, hogy You tudnak see, ide-oda unlike a menni a Mist meg a Mursat való or their világ között, és construct, akkor you can't phase between our world and the Mists at will. But while close to death, you've already got one foot in the Mists, at death's door, as they say. Using Igen. remnants of Jade constructs, I fashioned a signet that allows you to cast Spectral Agony when you're near death. I try to make it a habit to avoid those Szóval, ha almost éppen, dead hogyha moments, megmakkadunk, akkor el but this tudjuk does nyomni ezt a sound Spectral intriguing. Agonit. But I'll warn you. Szerintem ez egy mastery kell hozzá, de majd mindjárt the more megnézzük, it mert will pull elvileg you into ugye the next itt már world. megvannak nekünk a Use it masterik. wisely. Once you've Gyorsan had a chance to ránézzünk. familiarize yourself with the signet, Mindjárt. come see me if you'd like an advanced demonstration. Jó. Na, és akkor föl kell fedezni a mapot. Jó, ezen a 3 részen. Na de, mielőtt megtennénk, akkor itt valamit magyarázott a masterikről, és ez az Ancient Magicnél lesz. Spectral Aid. Spectral Aid, igen. Tehát az, hogy ezt, amit az előbb beszélt, ezt a Spectral Agonit, hogy el tudjuk nyomni, ezt, ehhez kell ugye ez a Mastery. Ugye ez az Ancient, na, kezdem az elejétől. Mastery, Heart of Thrones, és akkor az Ancient Magics, az a Living Verse Season 3-nak a masterjei, minden maphoz tartozik egy. Ugye az első 3 mapon már túlmentünk, ahhoz is voltak ilyen masterik, arról beszéltem.
Ez a Spectral Aid, ez ehhez a maphoz tartozó, vagy hát itt lehet unlockolni. És ugye ez azt csinálja, hogy amikor downed állapotba kerülünk, tehát amikor már megy, akkor megjelenik egy skill, amit ha elnyomunk, akkor csinálunk egy viszonylag ilyen táguló AOE kört, és ahogy az föltöltődik, akkor sebzünk. Ez azért jó, mert ha vannak ilyen kis csicska pici mobok, amiknek éppen alig van HP-juk, és itt pont megmakkannak, akkor rallival fel tudunk kelni. Úgyhogy ennyi. Lehet rallizni. Na. Hát akkor merre menjünk? Menjünk sorban, nem? Így lentről fönt, így óramutató járásával ellenkezőleg. És akkor megnézzük, hogy mi bű van a trüffel. Itt látom ennek az eventek, de azt most annyira nem izgat, mert ugye sztorit csinálunk. Majd igyekszem prezentálni ezt a Spectral Agonit, hogy ez mit jelent. Check, jó. Search for, igen. Ennyi volt. És még oda föl is kell menni. Hú, ez ilyen sok ez a map. Az jó. Még jó, hogy van mount, mert ezt anélkül sem. Lehet, hogy nem is tudom. Nem repkedve kéne ezt, hanem... Vagy hát nem tudom. De repkedve, mert Bentleyvel nem nagyon tudunk menni. Oké. Jó. Hát úgy látom, itt minden fasza, nem? Tiszta vagy nyugat. Na, gyere. Óha. It's the commander. Come to complicate my day even further, have you? Logan asked me to check in on the Ezt a Seraph's harcot lehet, hogy meg operations kell here. csinálni, hogy itt meg tovább tudjunk menni, remélem nem. Oh, that's nothing. Just a little Oh no. raw seething frustration I needed to let loose. I'll be fine. I've been tapped as the civilian envoy for the Seraph supply line operations here. Keeping pace with them is challenging, but someone's got to build the crown for all these resources once the war's over. Every last item will be accounted for. Very patriotic of you. Looks like things are running smoothly around here, though. The Seraph is a well-oiled machine when push comes to shove. They didn't waste a moment once the attack was sprung. The bazaar is probably the most secure location in Lake Doric. I doubt the White Mantle will have much luck seizing it. That's not to say there isn't lots of work to be done if you want to chip in. As you may have noticed, I only have 2 hands. Maybe later. I'm on orders from Thackeray to recon the rest of Lake Doric before we plan our next move. Hát egy háború kellős közepébe csökkentünk. Ezzel nem tudok beszélni. Csöppentünk. Jó, köszi az eligazítást, bátyám. Akkor megyek tovább, jó? Mint hogyha mi se érdekelne, vagy hallottam volna, hogy mi van. Ó, hát itt van nekem egy rövidítés, ugye? Aha. Ó, itt van egy erőd. Ez elég szarul néz ki. Ojojojojoj. De lehet, hogy nem akarok most bemenni. Ez a közelebbi. Jó. Akkor menjünk ide. Sadra's Haven seems to be holding itself together. Sadra's Haven seems to be holding itself together. Hát úgy tűnik itt minden fasza. Jó. De nincs is itt semmi gond. Számít, hogy kiszáradt a tó. Ezekbe a pikfirityekbe azért repülök bele, mert akkor visszatört egy picit ezt a vizét, és akkor gyorsabban tudunk haladni, meg nem zuhanok, mint most. Ezt a VP-t ezt kiszedem gyorsan. Hát ha jó lesz még valamire. Egyébként ezen a mapen van egy csomó minden tennivaló, addig így kicsit összeszedve. Vannak ugye eventök, metaszerű event is van, de van egy csomó achievement, ugye a legendás amulethez is kell itt ehhez a Prismatic Champions regáliához is kell egyébként egy csomó achievementet itt teljesíteni, meg a map achievementet, szóval itt is el kell tölteni némi nemű időt.
Csak mondom, ez ugye most már minket annyira nem érint, úgyhogy... De hát azért itt a sztorin kívül nagyon sok felfedezni való van. Nem mondanám a legizgalmasabb térképnek, nekem annyira nem jön be, meg talán szerintem az egyik legkiürültebb is. Mivel mi van ez? Mit szívott? Am I to infer? The experiment was a success, and I'm having the heart of OMAD's Na, machine delivered csinált to valami Rhinonovus. kísérletet, hogy Primordust meg Jormagot egymásnak kell ereszteni? Eternal alchemy and manipulate the dragon's energies to pit them against one another. Spencer's research is continuing to pay dividends. Spencer az egy Chuck Bale. Csak mondom. Vagy gyomor. So I'll say this as a word of caution. Scarlet. Okay, A, I'm not a dragon minion, and B, the lives we'll save are worth the risk, and I think you might agree with that. I do. Just be careful. Jó. What could go wrong? You know what? It feels like I shouldn't say that. I bet a ton of stuff can go wrong. Hát végülis mi baj lehet? Jó van, Témi, köszönjük az infót. Ja, hát igazából arra jutott akkor, hogy ugye az lesz talán a megoldás, hogy a sárkányok azok kioltják így egymást. Ezt most itt lerövidítem. Úgyhogy ha összeeresztik ugye a tűz meg a jégsárkányt, hát zseniális ötlet egyébként. Tehát egy sose jutott volna eszünk, ugye, hogy a tűz meg a jég az úgy valahogy így egymást így valahogy így semlegesítheti. Na de mindegy, szóval erre így ezért, de hát ugye mérések, tudomány, kísérlet, stb. Itt egy Champion Bloodstone. Én ezt lehet, hogy leszólózom. Vagy prezentálom a... mi a nevét? De lehet, hogy nem szólózom le. Mindegy, vagy a Spectral Agonit fogom itt prezentálni nektek nagy erőkkel. Vagy megmakkan ideje korán. Vagy én makkanok meg ideje korán. Aha, na, és akkor mondom, mi ez a Spectral Agony? Ez. Csinálsz egy EOE-t, megmakkannak a picik, ha jó esetben, és akkor mehet, amit sebeztél, és az megmakkan, akkor lehet rallizni. Hát ez most nem jött be. Na jó, no para. De legalább akkor valami értelme volt. De most már akkor is rohadjon meg leőlem. Most majd volt más is. Ugye? Na, tempó bátyám, nem érünk el. Rohadjál meg. Rohadjál meg. Ott rohadjál meg. Meg gyere a VP-től, én is ott jöttem. Atyaisten. Nem! Takarodjál már! Sikerült! Szuper! Jó, na álljatok meg, azt robbanjatok ki. Ezek a kis köcsögök itt robbangatnak ám. Na. Bocsi az intermedzóért, de ugye ibünt van és kapunk ládát a championok után. Nagy erőkkel ezt is sok szeretettel kinyitogatjuk. Jó. Na. You're welcome. Hát, na, gyere. Menjünk vissza. Szóval, Logan, felfedeztem a mapot, minden rendben. You're back and in one piece. I assume you have a report for us. Indeed. The Seraph have the bazaar well secured, but the Mantle's making gains elsewhere in the region. Sadra's Haven is definitely a target. We should send some support that way. I'll try to get a detachment out there as soon as possible. What else? The White Mantle have taken an interest in New Loamhurst, as well as a heavily fortified house in the forest north of here. If it's of interest to the enemy,
It's of Csak interest azt az to us. erődítményt kéne I valahogy kicsit appreciate your efforts, meglókolni, nem? Commander. Thanks to you, we're a little less blind in this battle. While you were Térképezni, scouting, we hát ha heard be that the lehet White Mantle had osolni, vagy taken valami. Fort Avenia, bolstering their eastern flank's defenses. Worse yet, there's some sort of magical storm forming over the fort. We can't risk a frontal assault. There's supposed to be a Shining Blade agent stationed in that area. Szabotás, nagyon jó. I think Én is erre you can gondoltam. do a lot of damage together. Go track down the agent. See if you can do Pont something be about fogok the White olvadni, Mantle mert nem occupying that világított, mint fort. egy karácsonyfa izzó. Végül is. De jó. Jó az ötlet. Ez mi? Mindent gyűjtünk. Oké, na, hova kell menni? Akkor az erődhöz, ugye? Oda. Jó, akkor innen fogunk menni. Az előző maphez képest ez egy kicsit én olyan visszafejlődésnek érzem, de hát lehet, hogy én érzem rosszul. Na, hellóka. Exemplár. Ilan. Ja, hogy itt nézébe vagyunk stealthbe. Ja, hát ezek nagyot ütnek, ezek a Jade konstruktok, vagy ilyen Bloodstone izék. De észrevettük ugye az előbb is. They caught me inside trying to free Seraph prisoners. Took a hit from one of those jade bows while I was trying to escape. Then this storm appeared. Might be from the bloodstone shards they're storing in there. Logan sent me to help deal with the White Mantle in the fort. What can I do? You can help me finish my mission. There's still a number of Seraph prisoners inside. Seraph rabok vannak bent, azokat gondolom ki kéne szabadítani, a mieinket, meg szabotálni. Mi, meg kell mérgezni, vagy mi? I'm something of an illusionist myself. Avoiding detection should be no problem. Not to doubt your ability, but I think we need something stronger. Jaj, de rendes, hogy lenéz. Köszi. That will give you the appearance of a White Mantle soldier. But there are some limits. The guys won't hold up to close scrutiny. So don't take any drastic action if any Mantle are watching. Be careful inside. Especially around those jade constructs. Hát akkor át leszek bűvölve valami kevésbé alulöltözött Seraphá. Vagy nem, mi ez? White Mantle izével. És akkor, aha, szabotáljunk. De jó az a ruci baze. Ez tetszik amúgy. Nem tudom, van-e ilyen skin a játékban, ezt jó lenne megtudni. Egyébként nem rossz, csak mondjuk máshogy színezném. De biztos. Jó. Aha, akkor be tudok menni, ugye? Aha. Kop. Aha. Szuper! Na, és akkor mi van? Azt mondja, hogy el kell lopni terveket. Szabotálni kell 3-szor, 5 tervet lopni és 5 prisoner kiszabadítani a soldier. Jó. Akkor menjünk be mondjuk ide. Ha, itt van, el is lopjuk. Hát ez easy peasy. Aha, várjál. Gondolom ez meglát akkor, hogyha én ezt most itt kiszabadítom. Aha. Oké. És hol a... Ja, itt van a food. Aha, de hát ezek itt meg mennek. De nincs nálam méreg. Ez jó. Ez megjön be. Bazd meg. Pont most jössz erre, öcsém. Menjél már innen elfele. Ez is most jönne, beszarok komolyan. Nincs itt semmi látnivaló, halló. Kösz. Pipli. Útkes. Akkor valami mérget kéne szerezni. Én nem, hülye vagyok, hát vannak skilljeim. Ó. De jó. Hát ezt most fedezem ész, vagy fölbasz ki. Na jó. Lassú vagy, bátya? Na, megmérgeztem.
Oké. Na, itt is van egy szoba, itt kik vannak. A Battleplan. Jó, meg egy rab. Oké. Ezt gyorsan ellopjuk. Téged meg kurva gyorsan kiszabadítunk. Oké. Hát ez megy, mint az ágyba húgyozás, komolyan. Csitty és súty. Na menjünk fel. Itt is van egy terv. Ez ennyi? Oké. Itt van egy kút. Na itt is van egy szoba. Igen. Jó, nem vett észre. Oké. Itt is van egy szoba, ugye? Itt nem voltam még? Nem. Pont kiment a bátyja. Pont kiment a bátyja. Sikerült? Ah. Sikerült. Jó, akkor kell még egy Battleplan, meg egy katonát kimenekíteni. Akkor gondolom itt mehetünk tovább, nem? Hát ez easy peasy. Aha, hát ezt onnan nem fogom ellopni kb. Soha, az meg. Ó, ezt innen nem fogom. Jó. Ti meg pont fölmentek. Hát ez... ennyi. Gyerek. Gyerekjáték, tényleg. Oké. És akkor shadow steppelni tudok? És akkor mit csinál? Semmit. Ó. Ez nagyon oké. Király. Meg is vagyunk. Ennyi volt. Több ilyen kéne, ilyen szabotálós. És kicsit nehezítsék. Jó. Logannek jelentjük, hogy minden oké. Halásan. Közben itt a matikat gyűjtjük serényen. Akkor mehetünk vissza? Aha, mehetünk vissza. I wish I was as confident. There's just so many of them. No. Na, itt most nincsen csempi. Oké. Na, halással jelentem. I'm guessing we have you to thank for that. I rescued some Seraph soldiers while I was inside. They may have overheard some intel while they were under guard. Hogy minden fasza. Mindenki meg van mérgezve, mindenre ki van szabadítva, tervek ellopva. Mi baj lehet? I like the sound of that. How can I help? I need you on the front line supporting the Seraph's efforts. Do whatever you can to ensure our victory. Understood. I'll do my part. Return to me when the tide is Miért van a érzésem, hogy most nem szeretem rész? Will do. See you soon, Logan. Azt mondja, hogy aha, complete events, defeat enemy troops, bla bla bla. Ja, akkor most jön a pöcsölős rész, amikor is itt eventeket kell majd csinálni, de hát annyi baj legyen. Akkor keresünk eventeket, meg ilyen szívek, ezek számítanak vajon, ha ezeket megcsinálom? Plant flowers, decorate, put fires. Jó. Ez mi? 12 rotten fish. Ja, hogy dobáljak rohadt halat a White Mantle-hoz. All mine. Na, Kudzuhoz kaptam egy virágot, szuper. Mi van? De itt nincs is White Mantle. És ide hogy ültetek virágot?
Water bucket. Ja, hogy akkor oltsunk tüzet. De nincs is tűz. Most akkor itt semmi nincs. Öcsém. Halló. Jó, hát akkor nincs. Jó, hát virágágyás van, de akkor, vagy te már itt mindent megcsináltad, és akkor itt nem tudok én csinálni valamit, vagy mi történt? Honnan szedek virágot? Érdeklődnék nagy tisztelettel. Aha. Na, hát ez meg aztán még jobb, mert ezt meg ide. Tehát mellé 3 méter. Ja, itt égnek a tüzek. Aha, a csáva eloltotta, azért nem volt semmi. Jó. Akkor ez egy nem túl egy csapat izé. Jó. És így kb. Sose leszek meg vele, nem? Van még vizem? Van. Ja, hogy ez unlimited, az jó. Na, és az ilyen típusú... Aha, kifogyott a izé. Szóval az ilyen típusú Ludwigtől kapok agyfaszrákot kb. Mert hogy 300 év mire fölcsen ezt a Renown Heartot, ezt meg fölcsinálod, na jó. Szóval, gyerek, miket beszélek? Szóval nem, megcsinálod, és gondolom majd egy kb. Egy hangyafasznyit fog fölemelkedni ez a zöld. Jó. Jó, hát nagyon szívesen eloltogatok itt mindent egyébként, és miért megyek körbe így? Oké. Remélem ez beleszámít, nagyon remélem, ha nem akkor kurva pizba leszek. Na még egyet. Kicsit megcsülök én is, nem baj. Lehet a blinket itt is fel kellett volna tenni, hogy haladjunk gyorsabban, de hát Istenem. Szóval, esetleg aki itt vagytok, sziasztok, amúgy nyugodtan chatre beköszönhettek, nem sértődök meg, amíg ezeket a roppant izgalmas eventeket éljük itt át közösen, hogy virágot ültetünk, meg tüzet oltunk. Igen, nem lehet mindig sárkányokat gyilkolni, néha virágot is kell ültetni, ez egy hasznos dolog. Műveljük kertjeinket, Candid. Egy kis szép irodalmat is hozzunk be. Jó. Akkor már csak 300 év és meg vagyunk. Elfogyott a vizem. Közben rájöttem, hogy van mountom, úgyhogy mi lenne, ha esetleg tényleg mounttal elveszik ez a szar? Nem. Na. Most már csak azért is megégetem magam, mert akkor egy sügér voltam, hogy eddig miért nem mounttal jöttem. Jó. Hát egy élmény volt, gyerek. Hát egy élmény volt. Olyan sokat számított, hogy eloltottam itt a tüzet. Na, event. És...
Igen. Rotten fish. Dying fish. Aha. Jó. Remélhetőleg... Anyád. Remélhetőleg ez... Húha, jó reggelt. Ja, a nyári event, igen, azt beszéltem itt a... Egyébként szia... Istiba. Ja. A nyári eventről, igen, itt a stream elején beszéltem, csak akkor még nem nagyon volt itt senki, úgyhogy magamban, de majd vissza lehet nézni. Hát szerintem, nem tudom, nekem üzleti terveim voltak vele, de aztán nem jött össze, ugyanis a Globe of Ecto-nak az ára hát nem ment föl nagyon, sőt lejjebb ment. Tehát event elejekor ugye 33 ezüst volt, aztán lement most 30-ra. Szóval annyira nem ment föl. Viszont ami a másik szomorú hír, hogy tavaly, ha jól láttam, 7 darab ilyen ládát lehetett belőle venni, egy Globe of Ecto-ból, idén meg 4-et. És hát ugye ez már nem annyira... Vagy hogy nem, hát felére csökkentették, ha így tetszik, és akkor így már nem biztos, hogy megéri nyitogatni. Egyébként ezeket a ládákat, de most magam ellen beszélek egy picit, mert nekem sikerült belőle kiszednem egy ilyen 3000 goldos infusion-t, amit még ott melegébe el is tudtam adni gyorsan, még az event kezdete után 4 órával, és akkor annak már lement jól az ára is egyébként. Most már talán 1500 golddal kevesebbet ér, de nyilván mivel más is kiszedi. Na a lényeg, de ott mákon volt, úgyhogy volt kb. 1000 Globe of Ecto, kicsit több, azt így elszórakoztam, de az árát így visszahozta. Ha eladtam volna így simán, akkor 30 ezüstér darabját, hát annyira nem lettem volna boldog, így viszont azért elég jól sikerült az a tranzakció. Utána még örömömbe elbasztam 500 goldot Globe of Ecto-ra, és hogy abból nyitogassak ugye ilyen ládát, de természetesen nem jött belőle lófasz se. Úgyhogy meguntam, és akkor úgy gondoltam, hogy nem fogom elgamblingelni ezt a maradék lóvét, jó lesz ez majd a Legendaryhoz, hogyha kell venni hozzá ezt, azt. És hogy ennyi volt a Festival of the Four Winds pályafutásom idénre nekem. A karácsonyi az jobb, igen. Ott több minden van. Hát ez gyakorlatilag szerintem most csak egy ilyen in-game forex, ami most itt történik, tehát egy kicsit, hogy itt az árakat letörjék, meg itt a dolgokat, a gazdaságát a játéknak rendbe rakják, és szerintem itt most ez a lényege. Persze lehet benne fiszfasz mindenféle dolgot összeszedni, meg csinálgatni, de nem kell. Engem annyira most ez nem mozgatott meg. Én a tavalyi, legalábbis a wikipédiás adatok alapján, amit tavaly láttam, tavaly nem voltam ugye itt a játékban, úgyhogy én lemaradtam a tavalyi eventről, csak így a wikiről néztem utána, hogy mi újság, és én mintha ott úgy láttam volna, hogy ugye egy Ectóból 7 láda, és az viszont egész jó megérte, meg ugye tavaly, ha jól láttam itt néhány statisztikát, ott, akkor az Ectoplazmnak az ára is volt ilyen 60 szilver környéke. És az viszont meg hát, na, azért nem mindegy, hogy 30 vagy 60 szilver egy Ecto, Globe of Ecto, úgyhogy na mindegy. De hát ez tavaly volt, idén meg idén van, és akkor a Festival of the Four Winds az úgy kb. Ennyike. Most egyébként itt mi a bánatos tökömet csinálok? Ezt valaki megmondja? Mert azt oké, hogy harakat szedek, és akkor mi most dobjak agyon egy ilyen hermit crabet, vagy... Nem. Rotten fish.
Chum bucket. Ja, tehát a döglött falat azt ide kell rakni. Jó. Egyébként a Living World Season 3-as napoknak ez az elgondolása, hogy majd... aha, ezeket ide. Hogy akkor itt majd csináljunk ilyen eventeket, amivel szépen föl, húzzuk az időt. Hát nem tudom. Nem volt jó ötlet szerintem. Mert ilyen kurva unalmas hülyeségeket kell csinálni. Persze nyilván van izgalmasabb event is valahol fönn, meg ha megy rajta valami mapa-szerűség, az is biztos tök szuper, csak megint elfelejtettem, hogy nekem van módom. Na, jó. Fél perc múlva zárul a munkatár, szóval, ja. Egyébként tavaly talán azért volt jobb a Globe of Ectoplasmnak az ára, mert ugye a Visions of Eternity még nem jött nagyon ki, ugye emlékszem szeptemberben jött ki tavaly, és ugye előtte volt az event, és akkor ott van egy ilyen tükörfarmolási lehetőség, aki tudja, azt tudja, hogy mi az. Lényeg, hogy egy csomó ilyen rare ilyenből, csak nem zöldet, hanem sárgát ki lehet szedni, és viszonylag többet, de ezt már lenerfelték egy picit, de még mindig többet ki lehet szedni, és gyakorlatilag emiatt ugye több Globe of Ectot lehet gyűjteni a kelleténél talán, és akkor szerintem ettől lett ez így. Hát, ja. Na, Jade Cannon. Igen. Break or remove the shield. Hát CC-zni kéne, nem? Bátyják. Ó, more. Ó, jaj. De miért engem bántanak? Na, megint. Én úgy emlékszem, hogy ezek itt egy kicsit szivatósabbak, ezek a mobok. Hát olyan viszonylag nagyobbat ütnek. Lehet, hogy csak én gondolom ezt így. Oké, lehet. Puk-puk. De ne halljál meg, légy, mert akkor egyedül nem fog menni. De elét meg ki kell nyírni, mert ő meg ilyen kis köcsög vizéket csinál. Van egy mezmer is. Szuper. Na, moa. Próbáljunk rárakni valami CC-t. Oké. Sebzés. Pikpaktuk. Ajaj. Jaj van. Gondoltam. Na, kelljünk föl. Én nem gyanítom, hogy itt, na, szóval nem csodálom, hogy nem nagyon mozognak ezen a mapon ennyien, mert na, hát szóval finoman szólva se a leg... Most melyik mezmer vagy amúgy? Igazi vagy csak klón? De meg már megint fekszel. Ne feküdj le. Szívesen. Sikerült, győzelem. Szuper. Na, ez már kicsit többet adott a közösbe. Akkor lehet, hogy ezeket a vackokat kéne itt... Nincs egy commander a mapom. Vagy valami meta nem megy, vagy valami bármi, akármi egyéb, vagy metaszerűség. Most csak itt agyatlanul mászkálok, mint egy hülye, ölöm itt a tornyokat, meg a mobokat, mert ez így az élvezeti értékhez hát nem túl sokat ad. De jó.
De gyakorlatilag valami dinamikus eventet sem nagyon látok, tehát... megint egy Jade Cannon. Hát de ezt egyedül nem fogom tudni leölni, mert ugye itt nem ártana, ha lenne néhány sorstárs, akivel közösen tudunk szerencsétlenkedni, de nem baj. Akkor elmegyünk ide föl. Hát, ha erre van valami. De nem, hogy lópasz, hanem ló sincs. Tehát tényleg. Jaj, erre a részre emlékszem, ide nem nagyon szeretnék bemenni. Azt hiszem. Ja, itt van egy Mastery Point, ez már megvan ugyebár. Jó, és akkor itt, itt várnak emberek valakire. Mire vártok? Vagy itt lesz valami action? És hogyha most én csak így ölök ilyen nyomorultakat így magamba, jókedvűen, akkor mi van? Nagyon örülök, hogy kiblokkoltátok az összes chaptert. Ez ad hozzá itt az izéhoz, vagy nem vajon? Épp vagy elkapta. Hát, minimálisan. Szupi! De egy lélek sincs egyébként, tehát, de event sincs, szóval... Meg mire ezt a szívecskét felhúzom... Jó van. Hogy gyűjtsünk oripalkumot addig. Akkor megyünk lejjebb. Hát, ha itt van valami. Hát ezt így officially a legszarabb mapnak nyilvánítatom eddig a Living World Season 3-ba. Aztán a sót kinyírjuk, mert ez köcsög. Nem szeretném, ha megszivatnak. Ó, kösz. Aha, jó. Hát ez nem annyira szólóbarát. Content. De mondjuk, ha esetleg még lennénk maximum ketten. Ja, gyűjtögetni? Hát oké. Az tök szuper, csak én most a gyűjtögetésből nem nagyon tudok tovább haladni. Szerintem az a probléma. És ezek meg egy kicsit úgy nagyokat ütnek. De dinamikus event sincs sehol. De meg még úgy player sincs sehol. Na, végre valami, baszki. El se hiszem. Na, valamit találtam. Sikerült. Még éppen beleütöttem. Bloodstone bomb. Ez itt ez... Aha, ez itt az. Jó. De miért mindig a legkisebbet kell bántani? Nyomorodjál meg.
Megint. Van, ez mennyit szed le az izéjából? Nem sokat. És ha megmoházlak? Ha? Jól kap. Basszát. Jó, akkor sebezzük, az kész. Hello. Lakuljál meg fele. Oké. Fogjatok már le. Igen. Na, itt is van valami. Challenge. Ezt megint nem fogom szeretni, lehet? Nem tudjuk, kiderül. De ne blokkoljál már mindent. Rohadjál már meg. Na, gyere bátyja. Jó, valami történt. Nem tudom mi történt. Kaptam rewardot. Örülünk. Mindjárt megdöglök. Ennek nem örülünk. Ennek száradjatok szét már, komolyan. Oké. Na. Nem vagyok ideges, fő a nyugalom. Mert 100 évig élek én, ha így folytatom. Főleg, hogyha nem halad ez a vaca. Igen. By the six. Jé, eddig nem tűnt fel, hogy kurvára halott voltál? Miattuk? Ne idegesítsél már. Oké. Aha. Jó, szerintem ti nem menjetek tovább, itt nagyon jók lesztek. Ne bántsátok szegény. Jó, akkor bántsátok. Na. Légy ennyi legyen csak, hogy beér és vége, mert mentsen meg valaki a szenvedéseimtől tényleg. Azt meg. Kemény. Jó. Nagyon jó. Haladunk. Sinem vagyunk, mint József Attila. Be vigilant. The White Mantle could arrive at any moment. Aha, miért We must protect this place. Jó, az érzésem, hogy én ezeket rohadtul nem fogom tudni leszólózni. Replenishing. Ez is le. Fakja Isten. Mi van? Ó, te leszel ma. Te. Ez pusztuljál megfelel. Mindegyiknek túl kell amúgy élni ezt a szart. Ele, azt nem. Jó, te maradjál itt szépen magadnak.
Puk-puk. Annyira nem rossz. Jólak sem mondanám, de próbál fírelj el, mindenképpen létszik. Igen. Még hányan jöttök, de komolyan. Ó, baszki. Na, szuper. Ez egy élmény volt. Mindenképpen. Közben kifolyik az agyam. Megint, mi ez? Megint ez a Jade Cannon, de... Nincs itt valami normálisabb. Na, ott valaki megmakkant. Ez csak azért makkant meg, mert... Vagy itt mit csináltak? Jó, hello. Visszavesszük a... Jó, hát egy mobokból is jön ez a vacak, megmondom őszintén. Akkor... Jó, mikor ma leszel megint. Úgy döntöttem. Szia! Csipogják, köcsög! Hú, az ele. Ott megkapsz egy kis kandit. Örüljél magadnak. Ez vajon számolódik ebbe a vacakba? Csak olyan kis mennyiség, nem, hogyha nőne. Passza. Oké. Húzás. Végre. El se hiszem. Komolyan mondom, ezt aki kitalálta, azt nem tudom, még purgatóriumba raknám 300 évre. Oké. Na. Alásan jelentem Logannek, hogy az osztály létszáma 1, és készen van a küldi. Öcsém, geci. Perfect timing. Jenna, that is, Her Majesty, has requested our presence in the throne room. We couldn't have held off the mantle without you. I'm sure the Queen wants to thank you personally. You've come a long way since you were first invited to the throne room years ago. Ott van egy nagyon szar jumping puzzle, ugye? Az az ilyen tűzhányós, de dzsungeles, de mit tudom én. Valami ilyesmi rémlik. Jó. Na, reportráljuk, hogy minden oké. Throne Roomba. Végre elhagyjuk a mapot. Istenkém, köszi.
Draconismus. Ott volt, egyébként ezeken voltam már, ugye a Legendary miatt, az achievementek miatt, mert egyszer végig toltam, még régebben. És nem mindenre emlékszem. Természetesen. De Draconismusra ott valami rémlik, hogy ott van egy nagyon szar jumping puzzle, ami rohadt hosszú, és ráadásul ilyen... mi ez? Checkpointos is, tehát nem is az, hogy oda lehet ugrani a végére. És erre emlékszem. Meg valami, hogy ilyen dzsungeles, ilyen többszintes, meg mit tudom én. De majd ott is írni fogok, ha oda jutok, és tényleg gáz lesz. Na. Jennával mi újság van? Megnézzük. Még mindig kurva világos van, kibassza a szemem. The tide has turned, Your Majesty. It's only a mop-up operation now. Thanks in no small part to the commander here. If I could have been out there more. You served your kingdom well, Logan. That's that. Your Majesty. What of the head of the snake? Running home to die in his den, the slippery serpent. I'd say we should just torch the place and rid ourselves of him. But there are still innocents at the manor. Aha, szóval ez a Kaudacus, ez visszament a Manoriába, vagy ebbe a kis kilójába. Úgyhogy... Won't stand for Codicus seeing another sunrise. I should go then, to ensure justice is served, and just in case. I agree, and I have someone who could be of great help to that end. Végre valami izgi. I can lead you in. I know a way. Some tunnels behind the manor. The daughter of the villain. I see a few issues with Anise, but any help is welcome. He also might be going home to unleash his contingency plan. He's desperate. And trust me, when Codicus is desperate, he's dangerous. Well, if anyone would know about that. Logan, take the Seraph and make sure no one slips out the front. We'll remove the disease surgically, following Lady Beetlestone's intimate knowledge of her dear father's secret paths. We? Yes, child. I'll see you there and be right by your side, as the commander said. To ensure justice is served and ja, akkor a lánya nincsen benne. Ezek szerint ez csak így. Ez milyen felszerelés? Pisztoly, sword. Ennek milyen buildje lehet majd? Tudja. Whatever the thrones will. Get to it then, everyone. You have a snake to behead. Oké. Hát én nem hajolok meg, bocs. Szóval. Na. Igen. Logan, a moment before we shove off? Sure. Beszéljünk Logannal. Ritlock and I started a new guild. With you up and about kampányolunk, igen. I was wondering if you'd like to return to the fold. Van egy új guildünk, Dragon Swatch, több szipi-szupi, ugyanazt csinálja, mint az előző, csak más tagokkal. Semmi innováció. Illetve de, a Témi az innovációkat csinál. Most már legalább van tudásunk az Elder Dragonokról, hogy mi újság van velük. Well, at first I didn't think it was for me, but my injuries and today, well, my eyes were open to my role here. Her Majesty has always been the kind of person to do things her own way. It's time I started doing the same. It's a great honor, and you deserve it. Have you told her yet? I imagine she'll be disappointed. I think she'll be just fine. Have a safe mission. See you on the other side. Jó. Sweet Na, Back Entrance of Beetlestone Manor. Na, mehetünk vissza. Doric Lake-re, szuper. És akkor megkeressük a Kaudacust, aztán lehetőleg szétrugjuk a seggét. Oda kell menni. Én itt már voltam. Na mindegy. Akkor ide megyünk. Akkor ide megyünk. Na hát egy piros kör, ez mit csinál? Ó. Semmi extrát. Még jó, hogy raidelni nem így megyek. Na hát, mennyi szép piros kör, álljunk bele, nem?
Meg izé. Na, oké. Ez most úgy néz ki, mint Paks 2, igen, nem Paks 2, Paks 1. Valahogy így tudom elképzelni. Tehát nagyon autentikus a játék, meg időhöz kötött, vagy hogy mondjam ezt? Ja, szóval értitek. Itt épülget. Majd itt vannak a bárkák süllyesztve, meg a védmű, hátra emelkedik a vízszint. Nem is tudtam, hogy Magyarországról mintázták ezt a mapot. Vagy csak előre látták, nem tudom. Na mindegy. Confessor's End. Akkor let it be. Nyírjuk ki. Vagy nem tudom mi lesz. Remélem kinyírjuk, mert kurva idegesítő a faszi amúgy. Hello. Nagyon szépen becsúsztál ilyen Jack Ocean. Azt mondja, up the stairs to the left. Up the stairs to the left. We'll either run into Codicus coming out this way if he's fleeing, or find him in his library if he's making a stand. Igen. Jó. De nekem itt mutatja ez a vacak, akkor ide jövök. Vagy nem? Itt már kicsit hullák vannak, mi van itt? Lépcső left. Akkor menjünk erre. Hold up. These certainly weren't installed the last time I was here. Codicus must have upgraded his security. Upgraded the security information van. from the Dermond Priory is to be believed. I suggest silently getting by, or picking them off one by one. But maybe the vigil way is best. Just run in, sword swinging. Ja, hogy menjek rajtuk keresztül? Jó. Hello. Over here. Countess, what are you doing here? You know, I gave it some thought and decided that Canuck had let Codicus slip through his fingers before. I couldn't leave it to chance this time. Ez a Countess Annie egy nagyon érdekes karakter egyébként, nem tudom hova tenni. What's his position? She doesn't know. De ugye a Spymastert azt úgy jól hozzá, jól alakítja. Anise, is this true? Why didn't you tell me? Subterfuge, Commander. I enjoy that Sylvari snark, but our mission is Codicus. We can waste time arguing, or we can go assess the situation. If Canuck is harmed, I'm holding you responsible. This mission is bigger than one soldier. Lead the way, Lady Beetlestone. Na, Beetlestone Lady, mehetünk. Mi van, nem jó kulcsot hozott, vagy mi? Quite a few of the dogs in here. Na bazd meg. Did you have igen. a plan, milady? Kill the bandits. Good plan. Tybalt once told me, use the terrain to your advantage. Jó, de szerintem csak szimplán ilyen old school régi módon. Feltéve a túlélem. Aha. Ami nem valószínű. Hoppá. Ugye a rally az a rota része, jó? Ezt már sokszor el szoktam mondani, nálam ez természetes. Na, és akkor remélhetőleg. Aha, valaki betalált, szuper! Oké. Robbanjatok már föl meg. Hát megint meg fog pusztulni, fogadjunk. De már elmentem onnan, halló? Tudom, használhatnám itt a környezetet az előnyömre, csak azt túl
egyszerű lenne, meg az nem lenne nekem annyira vicces. Úgyhogy inkább szopok. Hogy így mondjam. Nincs is annál jobb. Akkor az ember. Ez ilyen vigil módra ment, jó? Vagy mi a tök? Most mindenki egyszerre lélek. Hát ez beszarás van. Okay. I'm guessing we follow the bodies. Follow the bodies. Follow the bodies, akkor menjünk erre. Igen. Shining blade. Tortured. Commander, I'm sorry I didn't mention Canuck and his men earlier. I have a million things swirling in my head. You're on a mission to eliminate your own father. I think it can be forgiven. It's that, but also, if we come across Valette, please let me try to talk to her. She's my friend and family. Maybe I can talk some sense into her. How hopeful the young are. She's beyond your reach, child. She's a traitor and a criminal. Hát igen, itt most aztán nem beszélgetés lesz, hanem aki itt maradt, az választott oldalt, úgyhogy az most, amit megfőzött, azt megeszi. Here, I can pick the lock. Oké. Investigate the noise. Na nézzük. Igen. All must confess. Be freed of the burden of your secrets before we free you of your life. Thank you. I'll show myself. Jó, hát akkor gyere, bátyja. Játsszuk le. Minden oké. Excellent. More have come to confess. Get them. Az meg annyi kondit kaptok, azt se tudjátok, hogy fiúk vagytok-e vagy lányok. Nem baj. Azt is megkapod. Tessék. Csá. Na. Oké. Jaj, hát te nem mész haza. Szia. Canuck, hello! Jaj, de hiányzott ez a gyökér. Istenem, na ez meg az egyik NPC, akit ki nem álltak, de... Szuper. Mondjuk a pajzsa jó. Oh, hi, Anise. I didn't see you standing completely within my line of sight. To think I almost missed you. Have you seen my father? Nézzük, utálják egymást, mint a szar. Brutish man with aggressively unsettling facial hair? Yes. He seemed upset that he wasn't on the Crichton throne. To the extent that he was... Is he really your father? I'm so sorry. What was he doing? Well, he was consuming bloodstone his lackeys gathered from the explosion. He might be unrecognizable to you, my dear. I stopped recognizing him as my father long ago. We should move before he turns his scorn towards civilians. He'd rather see Crichton burn. Hello. I feel good. Majd azt hittem, hogy elkasztolod a Naplaussal, mi? Hülye gyerek. Jó hangulatban, nem? De már láttam, hogy jössz. Au. Ez fáj. Ez fáj. Na, pici. Pusztulj. Oké. Megint azt hittem, hogy elkasztolod, nem? They'll have to hit much harder. Pik, pik, pik. Time to do some real Puk. Merre megyünk? Hoppá. Gondolom erre. By the six, who blew this hole in the barn door? Én is tudok rám ilyen vicces dolgokat művelni. Mondom. Oké.
Workers from Codicus's carnival. Merre megyünk? Some of them were soldiers who fought with him in Ascalon's war with the Char. I'd Fölfele? overhear them in the tunnels before I left. They're separatists, trying to devise a way to get back the homeland. You handle these sideshow rejects. I'll let Logan know it's time to start his push. Ja, hogy telelépsz. Kösz. Hát oda hiába megyek fel, hát akkor gondolom, hogy végig keverekedni magamat. I could outrun a centaur. Pusztuljatok mindannyian. Aha, na, nyitva van az aranykapu. Hova megyünk? Ezeket nem szeretném megölni. Főbejárat? What's that, boy? Definitely the Beastmaster. Show yourself if you dare. Ő a Beastmaster? Jó, akkor... Jó. Puk. Még puk. Time to do some real dick. I could outrun a centaur. Na, csá. Hova szalad? Akkor még egyszer csá. I've had enough. Oké, mehetünk. Logan's moving. How are we doing? Kösz, hogy ide jöttél a semmire, de tényleg. Na, bypass the locked door. És vele miért kell beszélni? Demi can probably handle this with a bit more subtlety. But the foot key is so satisfying. Ja, nem rugom be. Kis 50 kilós vasárgyal együtti súlyommal, úgyhogy majd ő kinyitja, hogy eddig a többit. Köszönjük szépen Demi Moore-nak, vagy Bittlestonnak, bocsánat. Ó, nem arra megyünk, erre megyünk. Jó. Én nem merek bemenni ezeken az ajtókon, biztos lesz valami fasság. Na, itt van a... Igen. Codicus, you have to stop. It's over. Who's this? An imposter of my lost daughter? Imposters all around me. You look like Demi, but you can't be. She's dead. Impostor. She died the day she betrayed me, just like her backstabbing mother, who I had stabbed in the back. Father! Az igen. Murderer! Commander, stun him under the Na chandelier. gyere. I feel good. It might enlighten the fine minister. Ezt nem akartam neki ugrani nagyon. Kocsika. Nem miért most nyomom el a Moát? Nem. Komolyan mondom. Itt ez a... Jézusom, mi van így? Mi van így? De tényleg. És akkor most a Jade Armot kéne kinyírni. You have to see it's pointless now. It's done. Shut up. She'd never Igen. forsake Daddy. Anyone else utterly disturbed by that? De nem odaugrok neki, baze! Hallod? Hagyjál már! Ez is mezmer. De jó. Mindenki az. Nézd meg! Nézd meg! De mi... Ja.
Nem hiszem. Komolyan mondom, ezek. Igen. Na, hát ez nem volt egy nagy harc. Ez egy kicsit uva. Az igen. Stop him! He skipped. This thing is solid. It was. He told me Kryder would be. I'm sorry. I'm sorry, Timmy. Don't let him poison any more lives. Step away from her, traitor. A filmekben is ezen egyébként, tehát ott még egy hajszálon függ a fő gecinek az élete, meg mit tudom én, de pofázás, meg meg nagy, nem tudom, miközben kis energiát gyűjt, ezt csinál, ami akkora hülyeséget, hogy beszopja a többi. A jók idézőjelbe. Jó, a tanulság az, hogy addig kell ütni, amíg mozog. Jó, tehát amíg nulla. Teljesen K.O. Kampec, és ennyi. Then I'll gladly accept whatever fate you see fit. Anise, you said Codicus was our target. So be it. Logan, you'll stay with her. Túléli vajon? The Seraph are securing the rest of the manor. I'll see if I can Hát get szerencsére nem halt meg. He's in a subchamber under us. He has stores of bloodstone Ezt a down filmekben se szoktam érteni. Tehát, hogy ott megy a nagy drámázás, meg a főgonosz, meg a nem tudom éppen mi van, meg a percekig akár, és így öljétek már meg a picsávat, azért mentetek oda. Kinyírni, hello. Na, let's portál, húzd a portál. Na, ja, hogy üldözzük ezt a szakállas bátyját. Ez magáról mintázott ilyen izékat? Every time he came back from here, he was slightly more unbalanced. How do you think the conversation with the sculptor went when he ordered these? I need at least 6 reliefs of my face. No, bigger. Like 8 feet tall. Something that really captures my essence. A catastrophically misguided swagger-sodden plague sore. You throw away the outside and cook the inside. Then you eat the outside and throw away the inside. What did you eat? Mi van? Ez egy találós kérdés? Mi volt a kérdés? Várja, nem is figyeltem, ember. Azt mondja, hogy you throw away the outside and cook the inside, and you eat the outside and throw away the inside. És akkor ezek közül kell választani? Hát ezek alapján chicken lesz szerintem, mert annak a tollát eldobod, megfőzöd, aztán megeszed a külsőt, a csontját megint eldobod. Ha! Szuper! Ennyi volt? Ja, megint egy csodás Riddle Orb. Oké. Jó, szeretem a találós kérdéseket egyébként, azokban nagyon jó vagyok. I'm half as smart and twice as strong. I've got a kick you won't forget. Félig olyan okos, és kétszer olyan erős, és I got a kick you won't forget. Hát én a Kentaurt mondanám. És tényleg. Haha. Oké. De az bátyja. Meg kell, hogy dobjalak? Aha. Wow. Holy moly. Jó. Blaston Sharddal kell dobálni. Gondolom én. Kivéve még nem jönnek ilyen gyökerek. De nem baj, mert... Csó. Aha. Oké. Na most elkenem a szálldat, bazd meg.
Trust me, I've heard some things. The overload doesn't end well for the You too, Valette. There's no end to today's treachery. Aha, vagy nem. You shot her! Your own daughter! She left me. Your mother sought her. Handbrake. That's why I Rally. took you. Now everyone has to pay. Ja, hogy ez a kis köcsög meg itt van. De hallod, föl se tudok kelni, bazd meg. Ne idegesítsetek már föl. És nem olyan legelejétől. Bazd meg. De hát oda berak, akkor most mi a faszomat csináljak? Igen. Igen, ja, de legalább a HP az. Bloodstone sár, igen. Jó. Jó. Valaki esetleg nem akarna hílelni. Igen. Nem hiszem, hogy megint belebazd meg a izéba. De bazd, semmit nem lehet látni. Konkrétan. Köszi. Jó, megmakkant? Szuper, nagyon szép vagy. Ennek mi értelme volt? Ezt miért egy ilyen... Most majdnem csúnyát mondtam, szóval egy ilyen hangyaszarnyi helyre rakják be. Kb. Semmit nem látok. Te élsz még? Jó. How is she? She's been asking for you, Valette. Ja, nem sokáig akkor. De mi eddig nem tartott? Ja, itt van field support. Ja, azt hittem, nem találtak mediket. Felcser. To the matter of my billet. Not wasting any time, eh? Nincs felcser. Not when it should be my own. You served me Ja, faithfully. nem is itt történik a diskurzus. And given the bearded reptile buried somewhere beneath me, you have held up your end of the bargain. Consider yourself a free Sylvari. Na, Kanakot felmentették a szolgálat alól, ami ez esetben neki jó hír. How's it feel? Mert utána kiélheti az összes elfojtott frusztrációját, és ezt majd meglátjátok a többi sztori vonalon, hogy mit jelent. Hát, Me. Oh, easier. Master Tybalt. most halucinál, szegény? Hát, sorry. Medic, take her back to her godparents in Divinity's Reach. They'll want to make arrangements. Thank you for breaking the silence, Captain. Now, I hope you're ready to follow her into the Miss Valette. Yes. Countess, Valette helped when she didn't have to. And I'm not sure this is what Demi would have wanted. She should stand trial. Past deeds. You should be given a chance to make up for them. There's been too much death today. And I've recently had an opening on my payroll. She'll stay with me and serve her sentence as my ward. Thank you for your mercy. Hold that thought until you've served her for a while. You'll be begging for a cell in under a week. Well, as Na, a first akkor step Lady down Valette this road, megúszta. let me tell you, De hát végül you should segített check Codicus's valamennyit. chambers. I think you might find more than a few things interesting there. Go. Logan and I will take her to Divinity's Reach. Maybe one day she'll make up for her misdeeds and become better. Like the Crichton spider wart. Commander, I'm impressed. You know your flora. Ismered a Queen's flórád. favorite flower, you know. I'm aware. Hát, igen, a flórát. Ja, igen, megint majdnem mondtam valamit. Annyi hülyeség jut ilyenkor ez a szemben, csak nem mondom, mert azért mégiscsak, hát, na. Lehet, hogy YouTube irányelveket sért.
Na. Enter Caudecus Chamber. Az itt fönt van? Én de nem merek bemenni. Van egy levél. Na, kaptam egy achievementet. Aha. Ja, hogy az összes levelet elolvasom. Aha. Hát... Ezt el akarom? Gondoltam, hogy itt lesz valami gyökér. Na, hát ez ennyi. Annyira tudtam. Csezd meg. Pusztuljál már megfele. Jó, hát én most ezekre a levelekért szerintem nem vagyok hajlandó végigmenni a szobákon. Caudecus Chamber, de ez lehet? Na. Mi? Valami help jó jönne. Szerintem... Hát ez se itt jöttünk be, nem? Akkor merre van? Egy pince van, hát most érted, ekkora területet bejelölt, de... De mit kezdjek, de te... Ezt nem hiszem el. Replenishing. És megint miért? A semmiért. Hát de itt vagyok, akkor... Ezt nem hiszem el. És most el is basztam a rotát, na mindegy. Pusztulj már meg fele. De amúgy itt hova kell menni? Tehát ez egy két szárny. Nem, nem, nem. Az igen. Az igen? Átmentem a falon? Szia, Pingman! Hogy ilyen korán? Hát, így van most időm. Holnap nem biztos, hogy lesz, meg a délelőtt az most így szerencsésebbre jött ki nekem. És most éppen itt szopok, mert nem tudom, hogy merre kell menni. Itt valamit megzavartam. Bocsika. Arend. Hát bocs. Hallod, de megint érted? Fölteleportálok a falon át. Brutál. Enter the Caudecus Chambers. Jó, de hol van az? Valaki magyarázza már el, kérlek, hogy a bánatos, véreres, hómankós, hózivataros
pakba van a Caudekusnak a izéje itt. Oh, Minister Csezd meg! Beeblestone, you did not Akkor disappoint. ez... Csak ne idegesítsen fel, érted? Tehát akkor miért nem ide pöttyintesz egy pici zöldet, egy baszott nagyot? Maybe because if he thought, you know what? We should probably never tell Logan about this. Agreed. That man's been through enough. And this would probably Ez a chapter, ez kikészít, komolyan mondom, gyerekek. Vagy lehet, hogy csak reggel volt, vagy én nem tudom, de esküszöm nektek, ez eddig a Season 3-ból a legrosszabb. Nothing in that chest. Nincs chestbe semmi. Jó, megnézzük ezt a kis kosarat. Don't think that's it. Mit keresünk egyébként? Intelt. Odd, but probably not Van egy what we're letter. looking for. Jó. Nem. Az ágyában van az Intel? A surprisingly normal bed. Nem. And then there's the ceiling. Wow. Itt a szoborban lesz az Intel. Spartacus's questionable taste in art aside, I doubt this is what Colette was talking Nyilván about. kézenfekvően az iratoknál. Something here. Aha. Tehát Fulk, Sarah has been sneaking around behind my back. Igen. This unseen one disrupt my plans. What is it? According to this note, it's one of Lazarus's aspects. A what? Without it, they could have never resurrected Lazarus. The real Lazarus. Caudicus wasn't kidding when he called him a false god when he showed up. If he's an imposter, it would explain why we were able to see him. But who would pose as Lazarus? Tehát valaki ez a Lazarus Mursattot, ezt úgy állítja be magát, mintha az lenne. Pedig nem az, akkor mi? Ez a kérdés. Tactical and powerful. Not the greatest combination. I'll send this to Exemplar Calden with the Shining Blade to authenticate it. Make sure it's not just more propaganda. And then Marjorie. We should get her out of there. Ja, mert Marjorie meg ugye vele ment, mert ugye ez a Lazarus, aki ugye nem igazi Lazarus, hanem valaki más. Felajánlott, hogy segít nekünk. És ugye Marjorie meg elment vele, hogy akkor ő majd felügyeli. It's high time I walk as my own Sylvari for a while. Well, being in the guild doesn't mean... But I understand. Kannak egy good friend. Nem good friend, egy kibaszott idegesítő kretén. Don't start weeping about it. De mindegy. I'm sure our paths will cross again. Jó. És ennek a nagyon gyönyörű chapternek vége is szakadt. Itt most komolyan mindjárt meg is törlöm a szemem, mert mindjárt sírva fakadok. Annyira jó volt. Bocsi, srácok. Tényleg könnyeket hullatok ezért a csodás chapterért. Valami belement a szemembe. Na. Sírok. Annyira jó volt. Nem baj. Lesz ez még rosszabb is. Minden esetre mit kaptunk? Jade Shardot. Jó. Mindenféle figyfirittyet. Ezeket gyors kinyitogatom. Mi ez? Die. Hát ilyen nem nincs. Oké. Mennyire tolom keményen az acsikat? Maxolsz mindent az adott chapterekben? Hát, az a helyzet, hogy nem. Ami menet közben esik, wow, megint beledobott a bánatba ez.
Köszi. Na, ide jövök közben, megnézem, hogyan alakult a paksi bárka süllyesztés, meg a védmű építés itt, de ez kb. Úgy néz ki ez a rész, mint paks most. Na mindegy, csak így zárójelbe. És akkor közben tartunk egy kis pihenőt, ha már így adódott. Szóval nem csinál kacsikat, mert illetve célzottan nem vagyok egy nagy achievement gyűjtő. Egyébként az látszik is, általában most 14.800-nál járok, hát ez nagyon lófüty, úgyhogy ha éppen valami úgy adódik, hogy az sikerül, akkor oké, de ha nem muszáj, akkor nem. Kivéve, ha nem ad valami nagyon érdekes dolgot, ami miatt kell, vagy ha éppen nagyon-nagyon unatkozok. És akkor valamit kinézek, hogy jó, akkor mit tudom én, keressük meg, aztán csináljuk, de az a helyzet, hogy annyira nem vagyok az achievementeknek a híve. Illetve, hát meg azért sem, mert ugye van ez a Decade of Dragons nevezetű, nem ez, bocsánat. Rosszra mentem. A Seasons of Dragons. Ez. És ugye a legendás amuletthez, ugye ez egy rohadt hosszú achievementes sztori. Tehát itt egy csomó Living World Season 2-es, illetve 3-as, meg 4-es, meg Icebrood szagás mapot, ezt itt végig kell csinálni, és minden egyesen ugye, a Lake Doricnál is volt egy csomó achievement. És gyakorlatilag ezt letoltam még februárban, nem is tudom, talán egy hét alatt, vagy másfél hét, ezt az egész mindent, úgyhogy megcsömörlöttem az achievementektől. Úgyhogy most így nem nagyon akarok achievementezni, ha nem muszáj. Bár azt hiszem, múlt hétvégén pont csináltam valamit, de csak azért, hogy legyen meg egy mastery, na itt is sikerült valamit még kiállokkolni, de hogy az End of Dragonsnál az Arborstone-t fel tudjam húzni maxra, azért még csináltam, hogy 2 mastery pont kellett, azt ahhoz meg achievementből tudtam csak már megcsinálni, úgyhogy akkor ott is bókláztam jobbra-balra, de elcsesztem vele vagy egy fél napot. Nem szeretem, nem az én hogy mondjam, érdeklődési területemnek való ez a sok achievementezés. Szóval most is, amikor a végigjátszás megy a sztori, akkor nem fogom megcsinálni, tehát ha éppen menet közben majd itt látszik, hogy van achievement, akkor azt nem biztos, hogy meg fogom csinálni, ezért megnézem, hogy az mi, de most erre nem töltök időt, úgymond, meg energiát sem, meg idegrendszert se. Viszont itt az Icebrood szagánál itt mi van? Ja, itt valamit ki tudok még növelni. Hát és mi legyen? Ez nem. Hát itt aztán rohadtul mindenmelyiket húzom szerintem. Mondjuk ez jó lenne, de ezek meg nem fontosak. Legyen ez. Úgyhogy dióhéjba ennyit az achievementekről. A Seasons of Dragons. Na, visszaváltok akkor, mert lehet, hogy többet láttunk. Szóval, igen. Seasons of Dragons. Achievement, és beírod, hogy Seasons. Csak ugye nekem már megvan úgy, hogy itt fönt van, de valahol majd itt valahol lesz. És a Seasons of Dragons. Ja. Hát ezt szerintem tök érdemes megcsinálni, de az mondjuk kell majd a többi kiegészítő is, tehát a Path of Fire, meg az Icebrood Saga, a Living World Season 4, meg a 3 is, úgyhogy de addig, amíg megvan, mondjuk a Drytop, ugye ez a Living World Season 1-hez tartozik, azt hiszem, vagy a 2-eshez, bocsánat,
ketteshez, tehát azokat már érdemes mindegyiket megcsinálgatni, ha már így az ember sorba halad, mert akkor ugye így szépen apránként össze fog jönni ez a dolog. Ja, tehát azért sorba érdemes. Tehát a Living Birth Season 1-et elkezdted, meg a 2-es, majd akkor ott a Dry Top Silver Wastes-be akkor szépen lehet csinálni. Ore Miner, ez nem egy bonyolult, például ott minden gyorsan így lekaszálgatni, az úgy tök hamar megvan. De ahogy ilyen sztorikat megcsinálni, azért is akkor már jár a dolog. De hát azért vannak majd jumping puzzle-ök, némelyik elég szivatós. Úgyhogy meg vannak ilyen mindenféle figyfirittyek, úgyhogy ezeket menet közben is így érdemes csinálgatni. Na, gyerekek közben, meg fiúk, lányok, idősek, kicsik, nagyok. Szóval véget ért akkor ez a csodás fejezet, amit megkönnyeztem, mert annyira jó volt, csak meg kéne keresnem. No, my story. Head of the Snake. Úgyhogy a Flashpoint-tal folytatjuk majd. De most nagyon gondolkodom, hogy most folytassam, vagy nem most folytassam. Várj, megnézzük, hogy áll a raid lobby, mert bár mondjuk azzal is meg vagyok, szóval... Hogy? Mennyi az idő? Dél. Hát nem tudom, ez egy kicsit lehozott most az életről ez a fejezet, úgyhogy lehet, hogy ezt majd akkor legközelebb fogjuk folytatni, ezt a Flashpointot. És akkor majd valahogy már be is fejezzük, tehát szerintem úgy fogunk ráállni, hogy akkor az 5-ös, 6-os mapot, vagy fejezetet egy egybe, és akkor az egy ilyen kicsit hosszabb lesz. Úgyhogy erre majd rákészülök lelkileg, meg testileg erre a live-ra. Úgyhogy Légdoriktól, illetve hát Pakstól itt elköszönünk, a süllyesztett bárkáktól. Összességében nekem ez a map hát nem tetszik, szóval ezzel nem árulok el nagy titkot. Szerintem a seasonben ez a egyik nem annyira jól sikerült map. Úgy méretében is, meg úgy a sztoriban, hogy haladjunk is, az egy annyira nem nyert el a tetszésemet, régebben sem, most se. Így újraélve ezeket a csodás emlékeket. A többi nem tudom, a Draconismus lesz, meg a Sirene's Landing talán. Hát igen, az is egy érdekes lesz. De arra majd még gyűjtök egy kis idegrendszert, hogy jól bírjam, a strapát. Úgyhogy most a sztorit ezt itt megállítjuk. Egyébként nem tudom nektek ez hogy tetszett, vagy hogy nem tetszett. Maga a sztori. Kocsi csak közben elfett a cukrom, úgyhogy muszáj ennem. Na. Közben még megnézem, hogy nekem itt valami, mi hibázik van valami jó daily raid? Deimos? Bursát, ez ugyanaz. Kella, mármint hogy ugyanabban a wingben van. Kella. Na jó van. A mai nap az nem lesz daily raidelős. Ezek szopatósabbak egy kicsit. A weekly-ben. A weekly-ben már. Ja, a Salvation Pass még nem ment le. A Cold War. Ja, Kellát kéne, meg a Cold War-t kéne még megcsinálni. Sőt, nem, csak az egyiket. Cold War-t. Na jó, ezt még lehet. Azért a 20 magnetit sárdért majd még beáldozom magam. De most pihin.
Egyébként ezzel a raideléssel annyira jóba lettem, bár amennyire így óckodtam tőle, meg mit tudom én, ahhoz képest, az Envoy Armor, az tök jó meg lett már az acsiba. Csak hogy beszéljünk az acsikról, ha már így szóba jöttek az achievementek. Envoy Armor, Experimental Armor, hogy így tök jó meg lett minden. Valami, nem tudom hogyan, kb. Így néhány hét alatt tök jó megvan. 3 hét talán, azt hiszem. És ez a Spirit Whip kell már csak, de ebből ugye az időlimites, mert heti egyszer lehet megszerezni, és akkor ebből már 3 van egyébként, úgyhogy már csak 2 kell. Az még a jövő hét, meg még majd utána hét, és akkor elméletileg megvan ez az Ascended Armor láda. Tök jó. És utána lehet majd nekifutni az Envoy 2-esnek. Mivel van egy sonda gyanúm, hogy még fogok szokni sokat, de igyekszem. Majd azt is valahogy ki. Hát nem tudom pontosan ehhez mi kell, azt hiszem talán a Wing 4-et kell majd így többször, meg raktálozni is kell hozzá, ha jól olvastam, de majd kiderül, nem tudom. Szépen sorjába. Meg hát kell hozzá még egy csomó minden, ami még nincs meg, ugye? Mystic Clover sincs elég, azt is majd kell venni. Meg majd Crystalline ingotot, meg kell hozzá majd még a Provisioner token, az is még csak a fele van meg, ha jól látom, azt hiszem 300 kell összesen mind a 6 armor részhez, ha jól emlékszem. Jó van. Fellációs részt, hát ezt nagyon szépen mondtad. Oké. Szóval itt van mit még gyűjteni, az a helyzet. De most ezzel a 14 000 fesztivál tokennel mi a tökömet csinálják, azt se tudom, ami most meg ugye a Festival of the Four Seasons. Na mindegy. Legendary Insight, szerintem ebből is kell majd még egy csomó, talán még fele van meg, vagy nem tudom. Na mindegy, de halad az ügy. Ahhoz képest, hogy azt hittem, hogy nekem raidből esélytelen, hogy legyen bármi, még egy hónappal ezelőtt, vagy 3 héttel ezelőtt teljesen reménytelen volt, ahhoz képest tök jó buildeket találtam, meg tök jó megy, szóval ahhoz képest, hogy full amatőr vagyok ebbe az egészbe, tök jó. Na tényleg Pingman, de voltatok ti is kezdő raiden, nem? A Kela meg a többin, az hogy ment? Talán csütörtökön, vagy pénteken, vagy nem is tudom mikor voltatok. Mesélj már egy kicsit róla, mi volt ott. Én meg addig leiszom magam. Az Old Lions Card, várja, az amikor ilyen 3 színű izé van, nem? És megfelelő sorrendbe kell őket CC-zni, meg nem CC-zni. Azt hiszem az. Ja, az vicces. Az vicces. Nem, mint maga a raid. Egyébként egy idő után már nem bonyi. Hát a challenge mod az... igen. Az olyan. Az olyan.
Hát én is kronológiai sorrendben csinálom, tehát szépen időrendi sorrendben viszem, csak ugye már nekem ki van unlockolva jó pár dolog, ugye, és akkor emiatt hát azért nyilván az ember használja, hogyha tudja, meg lehet, hogy ne szívassa magát. Jó. És akkor Pingman melyiken voltatok? Még az OLC, igen, meg izén nem, a Kela. Ez a rák. Wing 8-as, ott is voltatok, nem? Most, hogy így beszélgettünk erről, kedvet kaptam, egy kis quick play raidet, aztán közben addig tudunk dumálni. Átlogolok a raidelősebb Kalimra. No. Hát, ha van valami. Valami action. Egyébként a kondi mechaniszt az jó. Az teljesen az élhető. Arról csináltam egy videót, mondjuk az a baj, hogy csak ugye túl sok variabilitása nincsen, szóval az tényleg csak azt tudja, ami, de viszont tök jó eredményt lehet vele így elérni. Azt veszem észre, hogy egy csomó a DPS-be a mechaniszt azok általában így viszik a prímet. Szóval azok úgy általában jól teljesítenek, ha jól be vannak állítva. De persze ez a power buildek, nem feltétlenül a kondi, de kondival is lehet. Na, nézzük a quick play-t közben. Ja, hogy ranged. Az is jó lehet. Közben meg ez hajlamos szeret itt megmakkanni, ez Na most nem. Jó, csak szimplán nem jönnek, jó van. Addig várunk egy kicsit. Most ezt tesztelgettem, ugye raktam is fel videót erről a Paragon buildről. És nekem több bejön. Mostanában ezen a héten ezzel mentem végig raidelni mindenhova. És élhető szerintem. Használok, igen. Erre. Aha, amit látni is fogod, és akkor itt van. Van. A radial mountot azt nem, azt használtam, de valahogy azzal úgy nem jöttem ki jól, már mint hogy így nem esett kézbe, nem tudtam jól beállítani. Egyszerűbb, ha gyorsít rámegyek, kiválasztom, hogy mit akarok, aztán hajrá. Itt majd CC-zni kell, úgyhogy ezt lecseréljük. Na! Helye húja hely. Szóval a radial mountot azt nem. De a... Mi a nevét? Azt itt látjátok is, talán most itt látszik is. A DPS métert azt igen, azt használom. Spend a few years in the mist. You meet the most fascinating people.
Anyádat, hogy védeld már. Hey, meg. Oké. Köszi. És akkor itt jön majd a $100 kérdés, hogy ki fog CC-zni eleget. Szerintem senki. Hát nem úgy nézem. Akkor üssük nullával. Szupi. Pusztul már meg. Na végre. I need more. Please. I can't lose again. Mármint mire gondolsz? Mi segített? Ne gyertek. Köszi. One more for mists. Moving out. Lend me your patient resolve. Suffering is your reward. Ja, értem. Hát figyelj, ja. Én azt még annyira nem értem el, én csak itt azt szoktam nézni, hogy kb. Hogyan megy a buli. Mert olyan nagyon régen nem régyelek, meg nem is használtam ezt a lépesmétert, úgyhogy majd felfedezgetem menet közben. Szupi, te ott vagy? Akkor mi ide jövünk. Kb. Nagyon jó, nem halt meg senki, hát ez hihetetlen. De jó! Meg annyira örülök. Szóval én még csak ilyen kis basicben nyomom. Örülök, ha túlélem, meg valami érdemben hozzá tudok tenni a játékhoz. De itt meg fogunk halni. Ah, nem. Jó. Szóval, ja. Hát lehet, hogy ide több CC-t kellett volna berakni. Na nem baj. Szegény ember vízzel főz. De ne álljatok bele, mert ez nem annyira finom. Srácok. Úgy. Jó. Hova álljunk? Álljunk ide? Talán itt nem halunk meg? Oké. Nem haltunk meg. Ja, kicsit korán nyomtam. Na nem baj. Na, pusztulj, gurulj.
Ó, na, hát ez easy peasy. Void, vagy mi? Void. Bocsi, Pingman, most nézem csak még. Annyira belemerültem. Void, az mi? Harvest Temple? Vagy melyik? Anka CM. Az se lehetett rossz. Na, hát ez elég szarul sikerült, nem volt túl sok sebzés. Van egyáltalán? Van, jó. Na nem baj. Nézzük, hát ha van itt valami jó képességű. Gate. Jó, azt nem. Wing 1 plusz torch. Szupi. Azt most nem kell már. Ezek a quick play-ek azért jók egyébként, mert itt mindig vannak ilyen gyöngyszemek néha. Akkor sikerül azért nem megugrani ezt a feladatot, de bóckodni jó. Meg legalább néhány raidet végig lehet nézni. Töredékét, vagy ilyen encountert. Na mi van? Senki nem akar jönni? Ebédidő van. Mondjuk itt se commander nincs, se senki, az úgy lehet, hogy érdekes lenne. Ez a Wing 1. De inkább nem megyünk be. Meg azt nem tudom, miért nem tudták megjavítani, ez néha bebagol, mert nem raid squadot indít, és akkor így már vagyunk benne 6-a, 7-en, 8-an, aztán egyszer csak így úgy ki kell lépni az egészből újra, mert nem lehet csatlakozni, meg nem indul el. Kunavang, hello. Közben. Act with honor. Speak with integrity. Tegnap esett egy láda, ez nem is tudom, lehet, hogy a Harvest vagy a Kind & Overlock, nem tudom. Napi déli volt, mindegy, egyik, másik. Mind a kettőből egyből azt jön, de esett egyébként. De ezek nem kellenek, mert mondjuk az Axe az még használható, a fókusz az annyira nem. Ez jó volt. Meg esett egy ilyen is, de pont a Glide Boostert nem használom, szóval nem fogom 3-asra felhúzni. Nem baj, majd lesz szerencsénk. Nothing like the spoils of war. Kemény 15 Globe of Ectoplasmon van. Na. Közben itt fedegetőzünk össze, vagy mi van? Emberök. What is it? Jó, itt meg mindig semmi extra. This is a place of refuge, not a den of iniquity. I'm glad Fury isn't alive to see his niece drag our good reputation straight through the mud. És kedvet kaptam ilyen ládákat nyitogatni, úgyhogy lehet, hogy el fogok cseszni 75 goldot megint a Globe-ra, egy stack Globe of Ectoplasma, és akkor szedek 1000 ládát, aztán hát ha szerencsém lesz. Mindig itt bujkál a kis ördög az emberbe.
hogy na majd nekem, na majd most biztos ki fog esni valami, hú, meg így, meg úgy, meg amúgy. Aztán közben a lónak a faszerszámos ládája se esik ki. Na, ja, összejött a raid, de jó. Akkor mehetünk. Hol megyünk? Old Lion's Court, nagyszerű. Remélem tudják azért. Gyerek. Oké, hát ez majd most itt kiderül, izgi lesz. Akarok CC-zni? Akarok, általánosan fog. Mármint itt nem akarok, csak majd, hogyha úgy van. Hogy itt se fogok túl fényesen szerepelni. Na, vajon ki kezdi el CC-zni? Senki. Ez a határeset volt. Na, ugye hát ennél az a lényeg, kicsit beszéljünk is róla, hogy amikor így egyedül lejönnek, akkor nem CC-zzük őket, tehát a Defiance Break-et nem törjük, hanem beszopjuk. Hogy ilyenkor meg se ütjük. Jó esetben. Csak amikor már Greennél van egy ilyen kis szuper helyzet, hogy beszippan maga alá, és itt ez a piros sáv, ez rohadt sokat sebez, ezt megvárjuk. Akinek meg a feje fölött ez a zöld van, azután megy. Ez ilyen egyszerű. Jön a kék. Szintén nem CC-zzük. Csak akkor CC-zzük őket, hogyha 3 vannak. Addig nem. Jó, ez meg ugyanazt csinál, mint a zöld, csak fordítva, ez meg ellök, de ez nem sebez akkorát, úgyhogy ezt itt lehet szépen közel jönni hozzá, aztán cipőzni. Na, most jön a 3-as trió, és akkor az első zöldet kell lecécézni szépen. Jó hangulatba, szuper, és akkor lett egy talpalatnyi helyünk. Egyébként zöld, vörös, kék ez a sorrend, amikor 3-an vannak, szóval nem olyan bonyi. Green, red, blue, GRB. Ezt így jegyeztem meg annó. Na. Jön a piroska. Valakit majd követ. Kiválaszt jó hangulatba. Húzzál néhány ilyen kis fitypirittyet. Oda se neki. Szélére érdemes kihúzni, mert majd mindjárt jön a másik. A green, és akkor ugye itt beszopjuk, de itt nem CC-zzük, meg semmi, hanem áthúzzuk szépen a vöröst erre az oldalra. Mert kicsit gyorsabban kellett volna a szélére. Na mindegy. Így sem lesz annyira rossz, talán. Oké. Tűnés. Jön a másik. A zöld. Szuper, valakit kiválasztott a közelebbig. Szuper. Ezt gyorsan addig, amíg el nem nyomja maga alá ezt a beszippantós fityfirittyet. Oké. Az indigot nem nagyon kéne CC-zni. Baszki. Na mindegy. Ezért jó pággal jönni egyébként, meg ilyen quick play-ekre, mert akkor itt vannak ilyen mindenféle szuper. Hogyan ne csinált című történetek. Na nem mintha ilyen vérprofi lennék én magam is, csak... Oké. Na. Jön a kék. Igen. Kéket ütjük, a répát. A piros nem kell céc. Hát azon nem hiszem, hogy nem lenne.
Egyszerűbb lett volna behúzni mellé, de mindegy. Vannak kreatív megoldások, tök jó. És egyébként működik, szóval igazából ez sem annyira gáz. Szuper. Na most jön mind a három. Green volt, akkor green, red, blue, tehát akkor jön a red. TC. Pak, felszabadult a hely. Jeppe, juppe, jé. Na és akkor most jön az a rész, amikor egyszerre kettő fog jönni. És akkor a piroskával kell kezdeni. A zöldet meg minél messzebb kell tőle elcseszni. És hogyha esetleg bekerülnénk oda, akkor neked nagyon gyorsan onnan el kéne hoznod a zöldet. Ne hallj meg. Szupi! Na és akkor kinél van a kék? Vajon? Ez így lesz, ez a legjobb része, legizgisebb része. Ne gyere rám! Ez... Most megjött a piros is, de szerencsére ezt időben elkaptuk. Úgyhogy most már csak ezt cipőzzük meg. De a piroskát meg el kéne húzni. Hát mondom. Közeléből. Jó, green, red, blue, mindegyik megvolt, jön a blue. Úgyhogy akkor a blue-t TC-zzük. Csá! És ennyi. Legelső pályafutásra úgy kezdtem, hogy amikor egyesével jöttek le, egyből agyon CC-ztem, és hát nem értettem, hogy mi történik. Na, akkor először nyírjuk a kis vöröset. Makkanjon minél gyorsabban. Utána jön a zöldike. Mondom, az zöldike. A zöldet üssétek, létszik. Köszönjük szépen, és akkor kék, és végeztünk. Sicsúgy. Nem olyan bonyi ez. Nagyon király. Mindenki boldog, mehetünk haza. Oké. Na, menjünk gamblingelni, mit szóltok? Nézzük meg élő egyenes adásba, hogyan basszom el a pénzem. Nincs is annál jobb. Meg még közben hátra megyünk raidet, aztán akkor legalább látszik, hogy mi merre hány méter van benne. Én nem ide akartam jönni. Halló? Halló, nyaló. Bocsika. Lance of Ashford. Na, azért.
Asztalos sebit mennyien vannak. Te Jézus ereje! Jézus ereje! Mi van itt? Menjetek már innen el! Szegény gépem. Na! Nincs annyi ektóm, veszek egy stack ektót. Remélhetőleg még mindig csak 30 gold körül van. Jó! 75 goldért. Vagy nem. Mondom 75 goldért. Légy szíves. Köszi. Na nézzük! Kicsi diavetítés, bocsi, mert... Na ja, na! És akkor itt lehet ugye venni egy Glowbear 4 Zephyr boxot, az mind a 250-et, és akkor 1000 láda helye, húja hely. Beállunk ide, a szerencsehozó középre, mert múltkor itt esett ki a jóság. Illetve maradt még nekem 38-on, de azt majd még lehet, hogy eljátszuk. Viszont helyem az nem sok van. Úgyhogy reménykedjünk benne, hogy ezt egyik gyorsan kinyitjuk. Elszalvázsoljuk. Oké. Na nézzük! Szorítsatok! Hát ha esik ki valami nagyszerűség, bár olyan nagy reményeim nincsenek. Na, egy stack. Hát, szokásos matik. Meg ezek a skinek, ezekből már van egy csomó, úgyhogy annyira nem örülünk Vincent. Én ezt kikukázom. Tudom, hogy be lehetne váltani, összegyűlik Isten tudja mennyi, de ezeket már csak kikukázom. Közben ezt elbontjuk. Ezt nem kukázom, mert ez még el lehet adni. Na nézzük. Közben meg itt a következőt. I'm good. Hát, ha jól látom, akkor megint semmi. Toxic Spore. Ez el lehet adni. Hát ennek is elment az ára. Jó van. Suncatcher. Ezt nem lehet, akkor ezt eladom. Nem kő. Na nézzük. Achieving. Nothing like the spoils of war. Hát itt csak egy weapon chest esett. Ahol látom. Ja, meg ez a pár. Gyorsan. Szalvázs. Jó. Na nézzük az utolsót. Achieving the life for me. És semmi. Természetesen. Természetesen semmi. Na, úgyhogy most akkor itt élő, egyenes adásban prezentáltam nektek, hogy mit ne csináljátok a goldotokkal, meg a pityfirityetekkel, mert nem éri meg. Úgyhogy... még azért itt beváltom, ami van. 7 láda. Még a maradék glóbot, azt azért elcsesszük, azt az 59-et. Ez pont talán majdnem egy stacknyi. Na nézzük! És... újfent semmi! Úgyhogy...
Azt nem gondoltam volna, hogy többször lesz szerencsém, hova is gondolok. Mert ugye egyszer már kiesett ez az Everbloom, Imperial Everbloom, nem tudom pontosan mi a neve. Úgyhogy többször nem fog, valószínűsítem. Hát én ezt eladom, nekem ez nem kell. Úgyhogy többször valószínűleg nem fog más esni. Idénre a szerencsémet előttem. Nem tudom, mi a pontosan ennek a neve, meg most kíváncsiak mennyibe kerül. Én 2800 goldért tudtam eladni. Imperial Everbloom Sprout. Na ez esett nekem annó. És hát 2K, ja, most már lement majdnem 800 goldot az ára. De hát azért elég jól indultam, mert ilyen 5 meg 4000-ről indultunk, szóval, de azt akkor gyanítottam, hogy nagyon hamar le fog esni, úgyhogy nem voltam mohó, de jól tettem egyébként. Szóval ebből lett egy kis cash mennyiség. Hát abból már sajnos ugye elkopott ide-oda-oda. Úgyhogy ugye van. Na, menjünk vissza valami kevésbé lagos helyre. Halfoston az jó lesz. Pedig milyen vicces lett volna most élőadásba, bakker, kidroppol valamit. Ezt akkor azt se tudom, mire költsem. De nem. Oké. Na menjünk tovább, menjünk raidelni megint. Közben hát ha. IBS Iceboot Saga 5-öt, azt már mentem. Úgyhogy ezt nem. Ó, hát ez gyors volt. Na, rám vártak. Jaj, itt van Anka a Janka. Na, ez is egy nagyon jó kis raid encounter, szerintem tök nem bonyi. Úgy amúgy sem, talán. CM-en már lehet, de most így a normál alaphelyzetről. Van szó. End of Dragons. Kiegészítős. Nézzük, mit tud. Csapat ebből kihozni. Let's do this. Hajrá! Na, közben azt... Jaj, elcsesztem, mert nem akartam. Van lehet, hogy... Hát ez gyors volt. Miért haltál meg? Hát azért haltál meg ott, bátyja, mert bezuhantál. Na, itt közben ránk rak egy ilyen kis AOE-t, azt gyorsan onnan elvisszük, hogy mások nem akadjanak meg. Jönnek ezek a porszívózós mobok, el kell menni a területükről, mert különben ugye eléggé fájdalmas. Ez még itt viszonylag egyszerű. AOE-kat rak le, hát azokat olyan túlzottan nem kell vele foglalkozni. Oké. És akkor az első fázis az kb. Ennyi is volt. Ezt nem tudjátok összeszedni szerintem, de mindegy. Össze tudjátok szedni? Jó, és akkor követjük, menjünk tovább. Ez hasonlít a metához egyébként, a meta is van az Elwood mapon, az is ezen a junkyardon megy. Na, beérünk. Először ezt a 3 jóképű figyfirityet kell leverni. Jó hangulatba. Viszonylag egyszerű. És utána lehet ankát cipőzni tovább. Jó, ilyen kukacok jönnek, amik AOE-t ugye ütnek, ezt ki kell kerülni, és akkor no para. Megint jön egy halucináció, az követ valakit.
Úgyhogy akit követ, az ott szépen elhúzza, hogy ne felénk jöjjön, mert az nem annyira jó ötlet. És egyébként az összes többi mechanika ismétlődik, amit a legelején. Hogy jönnek itt a különböző AOE-k, mindjárt jönnek a porszívók, illetve maga Anka is így beporszívóz minket. Ezt meg kell várni, hogy ne menj ide be, mint ahogy ők bementek, mert akkor elég hamar vége a bulinak. Oké, őket összeszedünk, bártya, gyere. Na, azért mégiscsak játszani jöttél. És akkor itt kezdődik még egy hasonló. Anka Janka elugrik. AOE-kat csinál meg alatt megint. Amivel nem érdemes belemenni. És jönnek a halucinációk nagy AOE sebzéssel. Ezekbe, ha belemész, akkor elég hamar jól fogod találni magad. Úgyhogy talán egyet ki lehet bekkelni, de a többit azt nem nagyon, szóval nem menjetek bele. Ez a lényeg. Igen, megint lerakta azt a 3 csodabogarat. Úgyhogy akkor hajrá fajti. Oké. És akkor itt már a vége lesz szegénynek. Innen tovább nem megy a dolog. Szerencsére. Megint AOE. Ha nem megyünk bele. Innen már csak egy... Igen, itt jönnek a szivacsok, vagy a... Megint az AOE. Hát, innen már sima liba. Kicsit porszívózik, de... Ugrál közte, hogy hova szívjon, hova ne. Nem menj bele. És akkor vége. Gyakorlatilag ennyi. Sima alap basic dolgon. Úgyhogy egész jól a DPS-t sikerült kisajtolni magunkból. Ez is tök egyszerű, hát így normálon. De ugyan egyébként, hogyha nem quick play-el mész, ugye az ad egy kis rásegítést, akkor is egyébként egyszerű, szóval nem egy vészes raid encounter egyébként. Úgyhogy ha napiba ben van, az jó, de ma nincs. Na! Easy peasy. Van itt valami épkézláb? Még mindig senki. Az kemény. Akkor hajrá! Akkor azért pörög ennyire a quick play, már nem megy senki simát. Nem gondolod, nem most van az időszaka talán. Majd estén. Na, reméljük olyan jön, ami még nem volt. Cosmic Observatory, nagyon jó. Ezt nagyon szeretem, ez gyakorlatilag már egy kicsit viccesebb, de ez se annyira vészes. A dagatkát kell nyomni. Nem túl sokat mozog, ez gyakorlatilag ilyen gólem szintű, szóval egy ilyen DPS, ilyen szivacs a boss, úgyhogy nem kell vele nagyon. Viszont ezt most már átállítom, én most nem fogok már PC-zni itt nagyon. Oké. És akkor jó hangulatba ütjük a répát. Van egy zöld nyíl, akin célkereszt van, az leghátulra áll, most rajtam van. A többiek meg beleállnak a nyílba. És akkor nem pusztulunk ki. Ez egy mechanika. A pirost azt elkerüljük, mert az itt eléggé nagyot fog szólni, meg fájni. Úgyhogy pirosban nem. Jó, megint a zöld nyíl. Aki célkereszt van, annak tök jó lenne, ha hátraállna. Sárga kör, széthúzzuk. Eltűnt.
Dugdale közben csinál egy AOE-t maga alatt, oda azt ki kéne kerülni, és ebben lehet, hogy meg fog meghalni. Nem. Oké. Megint zöld. Kín van a célkereszt, nem rajtam? Rajtam. Oké, hátraállok. Jó. Itt ebből a pirosból minél gyorsabban ki kell jönni. Hát itt elég hamar elvéreztetek, bátyják. Én is lehet, hogy elfogok elég hamar. Na. Nincs idő a gólörömre, gyerekek. Haladnunk kéne. Jó, ebből kiszállunk, mert ez itt szép ütök minket, eltűnik az AOE, mehetünk vissza. Közben a fötyiket föl kéne majd venni. Oké. Hát itt célkeresztesnek nem nagyon sikerült odaállni, ahova kell. Semmi baj. Jó, ezt itt szépen hagyjuk, hogy itt kidodzsoljuk, meg mit tudom én. És szivacs, megnyitjuk. Sárga kör, elhúzunk a bánatba. Igen, Soul Feast az engem követ, nagyszerű. Ezt most lehet, hogy én is megszívom. Oké. Nem szívtam meg. Az a baj, hogy itt is sebez, ezen belül is, meg az a kis cikkek is nagyon sokat sebeznek, szóval azt valahogy pont itt kell helyezkedni, hogy lehetőleg ne nagyon pusztuljunk meg. Jó, kinél van a célkereszt, nem rajtam, annak hátra kéne állnia. De mindegy. Mert különben nagyobb lesz a sebzés. AOE, kifelé. Elmúlik vissza. Nem bonyolultám. Na, most jön a félpályás letámadás. Egyszerűen átjövünk a másik részére. Jó para, csak ezért már rosszul nyomom a gombot, vagy félrenyomok. Jó, és itt kéne akkor nagy erőkkel, nagyon szépen lecécézni a dagatkát, és akkor nem zúdjuk ránk ilyen meteor pityfirittyet. Megint a cikkelyből kiállunk, gyorsan ki. És ezeket meg minél hamarabb le kéne innen zárni, mert oké. Na, van range-et Karit, mert azt még az utolsót ott jó lenne. Ezt a párat. De így is jó lesz. Zöld nyíl. Megint beállunk. Akinek célkereszt van, az ha hátraállna, akkor még lehet, hogy túl is élnénk. Na nem baj. Hoppá, visszaugrás. Kész. Ha. Igen. Nem kell bántani. Mindig a legkisebbet. Most már nagyon kevés van neki, így, hogy... Ajjaj. Ajjaj. Aha, na most lesz baj. Nem. Jó, sikerült. Oké. Jó. És meg is pusztult. Hát ez ennyi. Nem egy nagy dolog. Normál módon. Mondom. Ja, itt mindenki pergégézik, és akkor hát, ha kap több magnetit sárdot, nem tudom, Quick-Plane az mennyire működik. Na mindegy. Meggyűjtöm a magnetit sárdot, mert kell a Mystic Laverhez. Egyébként most csak azért megyek ennyi ilyen raidet, mert
egyrészt kell ugye az Envoy Armor miatt, ha jól tudom, igen, tehát az Envoy Armor miatt kell majd egy csomó Legendary Insight, és az viszont meg a heti raidből, hát Quick Pay raidből szokott itt esni 3, meg még egy 3, túl a szokásos izékon, hátha, úgyhogy az is így pluszba jön. Ez már megvan, de a Magnetic Shardot azt muszáj még szerezni, mert ugye azt hiszem 30 darab kell egy Mystic Cloverhez, és ugye még Mystic Cloverben nem állok túl jó. Ha nem akarom a fél életemet rákölteni. Na, közben Cold War Weekly. Az nekem lehet, hogy kell. Az lehet, hogy nekem kell. Ja, de meg a... Aha, az pont kellene. Szuper. Akkor jó lenne összegyűlnénk még. Megfelelő mennyiségbe. De szerintem ezen sűrűn most nem fog összejönni. Na. Már fele megvan. Jó van. Na, alakulunk. Ön tupos gyerek a prés alatt. Ezt csak egyszer csináltam, ezt a Cold War-t egyébként. Úgyhogy... reméljük, hogy menni fog. Na, ez gyakorlatilag a Drizzlebolt Coast-nak az alsó részének a metájához hasonlít. Azt hiszem. Na, van CC. Ó, hát akkor... Nosza. Force. Gyűjtsünk egy kis pylont. Ez azért jó, mert ha van megfelelő mastery, akkor meg tudok még pluszba itt eltolni pár dolgot. Na, let's do this! Végre csak ez az egy kell a hetibe, és akkor meg lesz még plusz 20 Magnetic Shard. És akkor nagyon boldog vagyok. Az élet apró örömei. Hát én most nem fogok feltegelni, az tuti biztos. Már egyszer voltam. Kedves bátyják és nényék. Jó van, már ne üssétek már ennyit, menjünk már. Are you ready? Are you ready? I am ready. And you? Escoy de pre... Ez mi? Francia? De jó. Oké.
Na, itt azt hiszem annyit kell csak csinálni, hogy jönnek majd mobok egyre sok és sok, azokat megölni, jönnek majd ilyen helikopterek, esnek ki ilyen kis csárzóka nevű, ilyen ugye báron indíthatós csodák. És hát én most itt a trasheknél nagy labdában nem fogok rúgni, de csárzókákat föl kell majd venni, és akkor abban a helikoptereket lőni, mint a jó ég, mert különben lebombáznak minket a bánatba. Úgyhogy akinek van csárzókája, az lője. Szuper! Na, és itt egyre többen fognak jönni, meg majd jönnek championok. És gyakorlatilag minél több pontot szerzünk, annál jobb. Meg majd persze jön boss is. Csárzóka. Na, itt van az első csempi. Köszi, hogy jöttél. A DPS-ünk az úgy nem túl jó. Vagy nem tudom. De... jó. Na jó, mindegy. Hát azért lemegy majd. Reméljük a legjobbakat. Csárzóka. Rábaszunk. De itt mi nem jön még, öcsém? Egyébként. Hogy itt valaki meghúzta a vészhúzót. És van egy ilyen bombázás kérés, de én azt most kihagynám még egyelőre. Nem muszáj. Nem kell. Na, végre egy boss. Szupi. Nehányál le, létszik, köszi. Szerencsére ez nem annyira időre megy. Talán. Hát most nem nagyon erőtettem meg magam. Középen nem nagyon kéne elmozdulni. Egyébként. Csak mondom. Na. Megjött a pika. Anyád.
Jó van akkor, ez meg. Tessék, én is elnyomtam. Örültök? Oké. Na és akkor mindjárt jön a mi. Valami. Akármi. Na nem, meg mindig ez van. Jó. Akkor izgi. Na most jön a fekete leves bátyják. Lehet, hogy most kellett volna megtartogatni, nem? Azért szerintem, de egy. Az epigiket le kéne jönni. Nagyon jó. Nem megy ez. Na. A DPS-em az katasztrófa. Ez ha kicsit megnézitek itt a jobb vagy bal oldalon, hát Jesus. Anyára. Oké. Hat másodpercünk van. Jó. Hát volt már jobb is. Na gyere! Megjött a ő mutti. PC. Bocsi, kicsit későn mondtam. Na, és ilyenkor jön ki a Condi Damage-nek az előnye, mert órákig kell ütni ezt a szerencsétlent, és ezzel látszik, hogy akkor itt már visszaértünk, tehát azért már jó megy a teljesítmény. Szóval azért sokkal jobban, mint a Crash-nél. Ja, az autó. Jippia juppie. Na, hát ez lement. Na, szolid 30k DPS azért ment.
Szóval ilyenkor azért ez így jó. Grand Force Chest. Meg mindent is kapok. Te jó Isten. Na, elég sok chest jött. De jó. Oxycontin. Na, egy diszkréten elköszöntem tőlük, hogy have fun. Nekem egy erre a hétre akkor ez így pipa. Legalábbis ez is. És elszaladt az idő, gyerekek. 9:30 és már 1 óra. Hát hogy repül az idő? Juhú, jó társaságban mi? Na, közben mindenki látom, vagy kajakómában van, vagy elment ebédelni. Úgyhogy szerintem... Ez mit? Drága? Van. Jó. Hát akkor unlockoljuk. Szóval, ezeket berakjuk ide. Ezt most nem nyitom ki, ez... Oké. Na, ezeket meg kinyitogatom. Úgyhogy szerintem már ennyi volt ez a live. Én is elfáradtam, meg én is elmegyek ebédelni. Szóval, hát nem csak sztoriztunk, hanem azért akkor egy kicsit itt elmentem édelgetni, meg mindenféle más is csináltunk. De gyakorlatilag ugye a Living World Season 3-ast kezdtük, vagy illetve hát folytattuk, aztán azt abba hagytuk, mert ugye Head of the Snake Doric Lake map az egy kicsit uncsi volt, úgyhogy, de azt befejeztük, úgyhogy legközelebb folytatjuk majd a Flashpoint epizóddal, és szerintem talán, hogyha az elég jól megy, gyorsabban, akkor a One Path Ends-et is befejezzük. Szóval a Living World Season 3-at befejezzük, és akkor a Path of Fire-rel tudjuk majd kezdeni, illetve folytatni. Az már egy fokkal szerintem kicsit izgibb, meg jobb, meg főkiegészítő, meg mindenféle figyfirit, úgyhogy tök jó. Szóval majd akkor innen fogjuk folytatni, hogy mikor, azt nem tudom előre megmondani, mert attól függ, hogy lesz az idő, meg hogy engedi, meg hogy nem. Úgyhogy majd meglátjuk. No, ha esetleg még egy icipicit akkor maradok, ha van kérdésetek, vagy még nem aludtatok túl mélyen, és bármi óhaj-sóhaj észrevétel, akármicsoda, akkor nagyon szívesen válaszolok. Azért örülök, hogy már kicsit többen voltak, mint a szokott egyébként, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, aki eddig itt kitartott. Ha van ötletetek, hogy milyen live témában legyen majd még esetleg live, vagy stream, akkor azt is nagyon szívesen veszem, meg minden építő jellegű ötletet, azt nagyon szívesen veszek egyébként. Ugye a csatornával kapcsolatban is, meg ezzel az egész Guild Wars 2-s videókészítős sztorival kapcsolatban. Szóval azt nyugodtan írjátok meg kommentben, vagy bármelyik videó alá, vagy nekem in-game a játékban, ott is nyugodtan írhattok üzenetet. Sőt, nagyon szívesen játszom bárkivel együtt egyébként, ha van olyan tartalom, amiben úgy érzi, hogy kell egy kis segítség, vagy elakadt, vagy valami egyéb dolog, akkor nyugodtan ott is írjon rám, és akkor ha fönt vagyok, akkor nagyon szívesen segítek. No,
Senki többet harmadszor, ha jól látom. Hát jól van. Akkor köszönöm szépen, hogy itt voltatok, meg hogy néztétek, és akkor viszont találkozunk majd egy következő videóban, vagy pedig majd egy streamben. Legyetek jók, jó hétvégét kívánok mindenkinek, pihenjetek, talán még nem lesz olyan dögmeleg, meg itt a nyárnak az utolsó részeit pihenjétek ki, élvezzétek, aztán én már nagyon várom egyébként az őszt, úgyhogy nekem ez nem annyira pihenésről szól, ez inkább a melóról, de hát ez van. Szóval legyetek jók és kövérek, és ha tetszett nektek ez a videó, akkor majd létszi lájkoljátok, illetve akár kommenteljétek is, vagy osszátok meg nyugodtan, máshoz is eljusson, és akkor találkozunk majd egy másik videóban. Sziasztok!